Okay, Hare Krishna. Hare Krishna. Welcome everyone. Mindenkit szeretettel üdvözlök. For session 2 on the 5th canto of the Śrīmad-Bhāgavatam. És ez a Śrīmad-Bhāgavatam 5. énekének a második szemináriumi alkalma. Today we will we're covering the 5th canto in 3 sessions. Ugye az 5. éneket 3 ülésben vesszük. Today we'll be covering chapters 7 to 15. És ma a 7-től 15. fejezetig fogunk beszélni. Very relevant section of the Śrīmad-Bhāgavatam for everyone. Ez mindenki számára egy rendkívül húsba vágó rész. Last week we spoke about some verses and a section, Rishabdev's teachings to his 100 sons, which was also very relevant. Ugye a múlt alkalommal azokról a fejezetekről beszéltünk, ahol Rishabdev tanítja a 100 fiát. Ezek is alaposan a mi életünk szempontjából érdekesek. Some of the most quoted verses in the Bhagavatam are from the 5th chapter of the 5th canto. Az 5. ének 5. fejezete tartalmazza az egyik leginkább idézett verseket. On his travels around the world, Srila Prabhupada would quote these verses again and again and again. Srila Prabhupada, amikor körbeutazta a világot, újra és újra ezeket a verseket idézte. Today we're going to be discussing a pastime which shudders the heart of a serious sadhaka. Ma egy olyan kettelésről lesz szó, amely összetörte egy komoly gyakorlónak a szívét. The story of an individual, a deeply spiritually endowed individual who attained almost the highest stage of devotion, and from there he fell. Egy olyan baktáról lesz szó, aki nagyon-nagyon komolyan elmélyedt a lelkéletben, és aki majdnem elérte a teljes tökéletességet, és mégis leesett onnan. And it makes you think, my God, if that happened to him, what chance do I have? És akkor arra gondolunk, hogy Úristen, ha vele ezt tudott történni, akkor mi az én helyzetem? If he was so elevated, so advanced, he was at Bhava, how could he fall? És ugye annyira egy fejlett bakta volt, egy báva szinten volt, hogy tudott onnan leesni? Anyway, you know who I'm speaking about is Maharaj Bharat. És persze tudjátok, kiről beszélek, Bharat Maharajról. So we'll be exploring this very instructive pastime. És ezt a rendkívül tanulságos kezdelést fogjuk ma alaposan megvizsgálni. But do not worry, there is hope. There is hope. Ne aggódjatok, van remény. Bhagavatam is there to warn us, but also to give us hope. Also to? Warn. Yes. And also to give hope. Igen. A Bhagavatam azért van, hogy figyelmeztetéssel éljen velünk kapcsolatban, de ad reményt is. But before we begin, we'll start with prayers. Mielőtt elkezdjük az imákat fogjuk elmondani. Om Jnanati Mirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Guruve Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langaite Girim Yat Kripatam Aham Bande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasati Gaura Bhakta Binda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. For those of you who have attended previous sessions, you will know that we chant particular prayers. Aki korábban részt vett a szemináriumon, az tudja, hogy bizonyos konkrétan idevaló imákat is fogunk mondani. Who is this? Ki ő? Sanatana Goswami. This is Sanatana Goswami. He's writing his commentary on the Bhagavatam. Ugye itt írja a Bhagavatammal kapcsolatos kommentárjait, Sanatana Goswami. He wrote many books, of course. Nagyon sok könyvet írt. And one of them is his commentary on the Bhagavatam. Ezek közül egyik a Bhagavatamhoz írt kommentárja. He also wrote some verses to elaborate and extract the nectar from the 10th canto of the Bhagavatam. Ő szintén írta arról, és írt verseket arról, hogy hogyan lehet a 10. éneknek a nektárját kinyerni. And that commentary is called the Krishna Lila Stava. Ezt úgy hívják ezt a könyvet, hogy Krishna Lila Stava. And in that
he wrote some verses to glorify the Bhagavatam. És ebben a könyvben szerepelnek ezek a versek, amelyek a Śrīmad-Bhāgavatam dicsőségéről szólnak. Which remind us how we approach the Bhagavatam, in what mood, in what Ezek az consciousness. imák figyelmeztetnek arra, hogy hogyan kell a Bhagavatamhoz közelíteni, milyen hangulatban. And the power and the potency of the Bhagavatam. És felhívják figyelmünket arra is, hogy milyen ereje van a Bhagavatamnak. So we chant these verses in call and response. Akkor ezt megint ismét felelgetősben fogjuk mondani ezeket a verseket. Sarva Shastrabdi Piyusha Sarva Vaidaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Ditaditya Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Prema Varshyaksharayate Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madguru Manmahadhana Mannishtarka Madbhagya Maddananda Namostute Asadu Sadhu Tattayin Atini Chochatakara Hanamuncha Kadachin Mam Premnarit Kantayospura. We'll just read the Hungarian. Akkor olvassuk a magyart. Levi Prue, can you read the first? Levi az elsőt. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek. Ó a védek legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés egykövével rendelkezel. Ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Thank you. Isha Sangamaraji. Úrva is olvadták életelegűen, ó Uram, te vagy a nap, amely felkelt, hogy elosztassa a lélek sötétségét. Te valójában Krishna vagy, aki visszatérkező. Bhanumati-machi, can you read the third? Ó Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletteljes fordulatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaikból tiszta Isten szeretet esélye múlik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krishna inkarnációja vagy. Edina Manaji. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítom, ó nagy gazdagságom, ó megmentő, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes fordulatomat ajánlom. Govinda Haripur, could you read the last? Ó Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté tesz, ó Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté teszed a szentségteleneket, ó a legelesettebbek felszabadítója. Kérlek, soha ne hagyjál. Kérlek, nyilvánuljon egy szívemben és torkomban, a Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. Granth Raj Śrīmad-Bhāgavatam ki. We have to aspire, we have to have aspirations in Krishna consciousness. A Krishna tudatban kell, hogy legyenek vágyaink, Everyone has material. törekvéseink. Bocsánat. Everyone has material aspirations. Mindenkinek vannak anyagi törekvései. You want to get a certain type of education. Kell ez oktatás, You'd like a certain type of car, szeretsz valamilyen kocsit, a 3 or 4 bedroom house, 3 or 4 bedroom house. Szeretnéd, hogyha lenne egy 3-4 szobás lakásod, vagy házad. 8 bedroom house, says Mate. 10, sorry. Lehet akár 8 vagy 10 szobás házad. In a particular area of Budapest. A Budapestnek egy bizonyos A körzetében. particular type of partner. Egy megfelelő partner. And so many other things. És sok-sok ilyen dolog. Ask yourself, what are your spiritual desires? Tessék csak megkérdezni magatoktól, hogy mik a lelki vágyaitok. What do you want from your spiritual life? Mit vártok a lelki életből? When you pick up your bead bag, what are you thinking?
Hogyha kézbe veszitek a dzsapazsákotokat, mire gondoltok? Just like in material life we have desires, in spiritual life we also have to cultivate desires in our heart. A lelki életben ugyanúgy, mint ahogy az anyagi vágyainkat, a lelki életben is kell vágyakat kultiválni. And it's these desires which drive our acts of devotion. És ezek a vágyak azok, amelyek az odaadó tetteinket irányítják. The more specific, the better. És minél konkrétabb ezek a vágyak, annál jobb. And as we practice Krishna consciousness, as we continue hearing, reading, chanting and associating, those desires should become more specific and we should become more and more determined to attain them. És ahogy gyakoroljuk az odaadó szolgálat folyamatait, a hallást, az éneklést, a társulást, úgy egyre konkrétabbá kezdenek válni ezek a vágyak, vagy kell, hogy konkrétabbá váljanak ezek a vágyak. So it's not that as we practice we become less and less inspired. As we practice, we should be becoming more and more inspired. Ugye nem úgy működik ám, hogy ahogy gyakorolunk, úgy lassan úgy lelankad a lelkesedésünk, annál inkább lelkesnek kell lennünk, minél tovább gyakorlunk. The process works. It's a question of how we're practicing. Ez a folyamat, ez működik, az a kérdés, hogy gyakoroljuk. Never blame the process. Soha ne hibáztassátok a folyamatot. A sincere practitioner always says, let me look at myself in the mirror and see where I'm going wrong. Tehát egy komoly gyakorló az belenéz a tükörbe, és megkérdezi azt, hogy merre haladok én. Take responsibility for your life, for your spiritual life. Tessék felelősséget vállalni az életetekért, a lelki életetekért. There's always someone else or something else that you could blame. Mindig van valaki, akit hibáztathatunk, I need to look at myself. de muszáj saját magunkba tekintsünk. And ultimately our goal should be prema. És a végső célunknak az kell legyen, hogy elérjük a prémát. Please become manifest upon my heart and my throat, accompanied by pure love of Krishna, says Sanatana Goswami. Tehát Sanatana Goswami azt mondja, hogy kérlek, nyilvánulj meg a szívemben és a torkomban, Accompanied by pure love of és Krishna. kísérje ezt a Krishna iránti tiszta szeretet. Krishnadas Kaviraj Goswami says, Prema dhana vinavyartha daridra jivana dāsa kori vetan mora deho prema dhana. He says, without prema, my life is useless. I have nothing. Kaviraj Goswami mondja, hogy Without prema, Krishna prema. préma nélkül az életem nem ér semmit. Prema dhana vina vyartha. Daridra jivan. My life, daridra, I'm a pauper. Igen, tehát az Isten iránti tiszta szeretet nélkül én egy koldus vagyok, egy szerencsétlen Someone szegény. may be a billionaire financially, they may have houses all over the world, have everything you like materially, but if you don't have prema, actually, you're penniless. Tehát, hogyha lehet valakinek háza a világ sok részén, milliárd dollárjai lehetnek, de ha nincs a szívében préma, akkor ő egy szegény. So what does Kaviraj Goswami says? He says in the second line, he says, dāsa kori vetam. He says, make me your servant, make me your dāsa. Kaviraj Goswami azt mondja, hogy legyek a szolgált, hadd legyek a He's dāsa. saying to the Lord, Tehát ezt az Isten Úr felé. dāsa, but I'm not free. De én nem I vagyok szabad. charge. I have a price. I want pay. Aha. Tehát ez nem ingyen van, Kaviraj Goswami Tehát says, akarok valami díjazást yeah. ezért a szolgálatért. Everyone wants to be paid, right? If you work, you want to be paid, right? De a dolgozó szeretné valami fizetést Correct. kapni, nem? Így van? Everyone at the temple is getting paid. Mindenki kap fizetést a templomban? What's your pay? What's your salary, Suli? Mi az fizetésed itt? Right, you get a bit of Bhakta Lakshmi, right? Kaviraj Goswami says, I want to be paid. Kaviraj Goswami azt mondja, hogy én akarok bért. What's his pay? What's Mi his az ő demand? bére? What's his mit követel? price? Mi az ár, amit He says, szab? I will do whatever you want me to do. Make me your servant, but I want pay. My pay is prema. Tehát én bármit megteszek, amit mondasz, én a szolgád vagyok, de akarom, hogy fizess nekem bért. This is his desire. Ez az ő vágya. This is his cultivation. Ezt kultiválja. This is in the innermost recesses of his heart. He wants Krishna prema.
A szíve legtitkosabb redőiben ott van a vágy, hogy prémát Of course, this is Kaviraj Goswami. He's a Nityasiddha. He's a manjari in the spiritual world. He doesn't need prema. He already has it. He's setting an example for us all. Krishnadás Kaviraj Goswami persze egy Nityasiddha, tehát ő neki már megvan ez a préma, de hát ugye ezt a mi javunkra fejezi ki ezt a vágyat. How do we get prema? Yes, we have to serve and we have to connect with Bhagavatam. Tehát hogyan kapjuk meg a prémát? Hát először szolgálni kell, és kapcsolatban kell lennünk a Bhagavatammal. Bhagavatam and the holy name. Tehát a Bhagavatam is a szent név. If we look at the Bhagavata process, it's Pancharatrika Vidi and then Bhagavat Vidi. Bhagavat Vidi means two things: holy name, Bhagavatam. A Bhagavat Viti két dolgot jelent, a szent nevet és a Bhagavatamot. So, the duty of a spiritual master is to teach disciples how to chant Hare Krishna. A lelkitanúmesternek az a dolga, hogy megtanítsa a tanítványait arra, hogy hogyan énekeljék a Hare Krishnát, And to understand Bhagavatam. és hogy megértsék a Bhagavatamot. This is the prime duty of a spiritual master. Ez a lelkitanúmesternek az elsődleges kötelessége. This is why we take initiation. És ezért fogadunk el avatást. Should be. Vagy legalábbis ezért kéne. And when we approach a spiritual master, our questions, our interactions, this should be the basis. Gurudev, please help me to understand. How can I chant the holy names purely? How can I understand the Śrīmad-Bhāgavatam? És amikor megközelítjük a lelki tanítómestert, akkor azzal kell megközelítenünk, hogy kérlek, kedves Guru Maharaj, taníts meg engem énekelni a Hare Krishnát, és megérteni a Bhagavatamot. And as one practices seriously with endeavor, with devotion, that desire becomes deeper and stronger. És hogyha valaki ezt mélyről és odaadóan vágyik erre, akkor ez megfelelően megnyilvánul. Because that's the nature of devotional service. It is an upward spiral. Ugye, és ez az odaadó szolgálatnak ez a természete, hogy ez ilyen felfele irányuló csiga. The more you do it, the more you want it. Minél jobban csinálod, annál jobban akarod csinálni. More and more and more and more, ever increasing. Tehát ez állandóan növekszik, ez a vágy. Okay, so Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. I think I already said it. Anyway, it's always good. So last week we discussed Rishabdev. A múlt héten Rishabdevről beszéltünk. Chapters 1 to 6. Az 1-től a 6-os fejezetig. The appearance of Rishabdev. Rishabdev megjelenése. Actually, how Priyavrata didn't want to marry. Arról, hogy Priyavrata nem akart megnősülni. We see here, just to remind us of the family tree. Csak emlékeztetőül ismét itt van a családfa. We have Swayambhuva Manu and Shatarupa. Swayambhuva Manu és Shatarupa. He has 3 daughters. We won't go through it all again. Három leány, nem megyünk most még egyszer végig rajta. 2 sons. 2 fiú. Uttanapad we hear about in the 4th canto. Az Uttanapádról a 4. énekben hallottunk. His son Dhruva. Ugye a Dhruva az ő fia. And the various personalities who came as his successors. És azokról a személyekről is hallottunk, akik az ő utódai voltak. We heard about some of these successors were in Dhruva Maharaj's line. Hallottunk egyes leszármazóiról, akik Dhruva Maharajnak a vonalában jelentek meg. Ending with Prachina Barishat and the Prachetas. És az ott a Prachina Barishat és a Pracsétákkal fejeződött be. After the Prachetas, there was no one to take over. Pracséták után nem volt, aki átvegye. So then Priyavrata had to be coaxed away from the forest. És Priyavratát ki kellett parancsolni az erdőből. With the help of not just Swayambhuva Manu, but the boss, Lord Brahma. Tehát nem csak Swayambhuva Manu, hanem a főnök is megjelent, az Úr Brahma. So with Lord Brahma's help, Priyavrata was persuaded to return and rule the kingdom. És így az Úr Brahmának a hathatós közbenjárására Priyavrata otthagyta az erdőt, és átvette a királyságot. So in Priyavrata's line there was the great soul Rishabdev. És az ő vonalában, Priyavrata vonalában jelent meg a nagy lélek Rishabdev. Rishabdev had 100 sons.
Rishabdevnek volt 100 fia, and he instructed them in Krishna consciousness. és ő a Krishna tudatra tanította őket. It's the prime duty of anyone who's in charge of anyone else. The prime duty is to give them Krishna consciousness. Ez az elsődleges kötelessége bárkinek, akire bárkit rábíznak bármilyen okból, hogy tanítsa a Krishna tudatra. Don't be a father, don't be a mother, don't be a guru, don't be anything, a king, unless you're qualified to deliver your dependence. Ne légy apa, ne légy anya, ne légy guru, ne légy király, stb., hogyha nem tudod visszavinni Istenhez a rád bízottakat. If you're already a father or a mother and you don't know how to deliver your dependence, then work it out quick. Hogyha már apa vagy anya vagy, és nem tudod, hogy hogyan kell ezt csinálni, akkor gyorsan tanuld meg. Do your best. Tedd meg a lehető legjobbat, But this is a telik. primary responsibility. Ez az elsődleges kötelezettség. So these teachings are very instructive, very powerful, worth learning all of the verses. Ezek a tanítások rendkívül tanulságosak, és érdemes megtanulni az összes verset. We went through 5 of the verses. Ugye 5 verset vettünk. Top quoted verses. Ezek azok a versek, amiket a legtöbbet idéznek. And then of these 100 sons, today we'll be hearing about one of them. És ebből a 100 fiúból most egyről fogunk ma hallani. And that is Bharat Maharaj. És ő Bharat Maharaj. He was the eldest. Ő volt a legidősebb. The most prominent. A legkiemelkedőbb. And a very interesting story of his rise and fall, and then his rise again. És az emelkedése és leesése és újbóli felemelkedése egy rendkívül tanulságos történet. Next week we have the installation ceremony, anniversary of Dānitā Vijay Gauranga. Ugye jövő héten lesz a Dānitā Vijay Gaurangának a születésnapi beavatásának a születésnapi ünneplése. The temple room will be hustling and bustling. A templom tele lesz majd emberekkel. And we'll be continuing in 2 weeks' time, same place, to finish the 5th canto with Bhagavatam astronomy. És akkor 2 hét múlva fogunk ugyanitt találkozni, ugyanakkor, és akkor fogjuk befejezni az 5. éneket a csillagászattal. So, yeah. In that session, in 2 weeks' time, we're going to try to understand the geography of the universe. A 2 hét múlva való ülésben megpróbáljuk megérteni az univerzum földrajzát. Interesting subject. Ez egy érdekes téma. Tough topic. Komoly lesz. I have to prepare. Fel kell nagyon készülni. For these sessions, I have to prepare less. Hát ugye For these sessions, I have to prepare less, to be honest with you. Ezekhez az ülésekhez kevesebbet kellett készülni. But it's a good thing I've got 2 weeks for the next one. De most majd lesz 2 hetem, úgyhogy. Okay, so yes, this is another reminder graph. Ez is csak egy emlékeztető ábra. This is the conversations within the conversations within the conversations. Egy beszélgetés a beszélgetésen belül, amiben van egy beszélgetés. It seems incomprehensible at first. Először teljesen érthetetlen. But when you look at it a little bit and meditate on it and read and study the Bhagavatam, then it all falls into place. De hogyha gondosan elolvasod, alaposan elolvasod, meditálsz rajta, akkor előbb-utóbb minden szépen a helyre kerül. The wider conversation that is taking place, the primary conversation for us as we're reading the Bhagavatam, is Sutta Goswami and the sages of Naimisharanya. Ugye a legfelsőbb szintű beszélgetés az a Naimisharanyai erdőben Sutta Goswami és a bölcsek beszélgetése. In that conversation, Sutta Goswami describes to the sages, who were 88,000 in number. Igen, a 88 000 bölcsnek magyarázza Sutta Goswami. He describes to them the conversation between Shukadev Goswami and Parikshit Maharaj. Nekik mondja el a Shukadev Goswami és Parikshit Maharaj közötti beszélgetést. And within that conversation, Shukadev Goswami quotes various other conversations. És ebben a beszélgetésben Shukadev Goswami más beszélgetéseket is idéz. For the benefit of his audience, which consists of Parikshit Maharaj and 60,000 sages. És az ő hallgatósága Parikshit Maharajból is 60 000 bölcsből áll. So one of those conversations which is quoted by Shukadev Goswami,
A Sukadeva Goswami által idézett egyik beszélgetés, is we see 5:5, Rishabdev and his sons. ez ugye az ötödik fejezet, ötödik ének ötödik fejezet. And then also in the 5th canto, chapters 10 to 13, És az ötödik ének 10-től 15. fejezetig. which is a very instructive conversation that we'll be summarizing today between Maharaj Rahugana and Jada Bharat. És ez a beszélgetés, amit ma összegezni fogunk, ez a Rahugana, Maharaj és Jada Bharat között. So this again is just trying to give some structure to what we're covering today. Tehát ezt most csak azért mutattam, hogy adjak egy kis szerkezetet ahhoz, hogy miről beszélünk ma. Structure helps with just becoming more familiar with the Bhagavatam. Ugye ez a struktúra, ez a szerkezet, ez segít ahhoz, hogy jobban eligazodjunk a Śrīmad-Bhāgavatamban. One devotee messaged me yesterday and he just said he's reading cantos 2 and 3 and he's finding it very, very difficult to get his head around it. Aha, ez egyik bakta üzent nekem tegnap a második és harmadik énekről, hogy ezek annyira nehezek, nagyon nehezen tudok eligazodni rajta. So there's all these conversations and all of these complex philosophies and verses and creation. Ez a sok beszélgetés, meg ez a nagyon összetett filozófia a teremtésről. And I just recommended him to have an overview so he has some structure and an understanding of the main sections. És akkor azt tanácsoltam neki, hogy próbáljon meg egy ilyen átfogó képet kapni, hogy a különböző részeket értse. So that's what I'd encourage everyone to do to begin with. Tehát ezt tanácsolom mindenkinek elsősorban. So we continue with the wonderful Canto 5. Tehát akkor folytatjuk az ötödik énekkel. Rishabdev, Bharat Maharaj and Bhagavatam astronomy. Tehát ugye ez a három, a csillagászat. Rishabdev, Bharat Maharaj, csillagászat. So, Bharat's rise and fall. Bharata felemelkedése és bukása. We'll hear today about how this wonderful personality, very exalted personality, went through various lives and his path to perfection. Arról fogunk ma hallani, hogy ez a nagyon-nagyon fejlett személyiség több életen keresztül hogyan érte el a tökéletességet. So Bharat Maharaj was the ruler of Bharat Varsha. Bharat Maharaj Bharat Varsának volt az uralkodója. That is basically this earthly planet. És ez gyakorlatilag ezt a föld bolygót jelenti. We'll hear today how he was at the stage of Bhava. Arról fogunk hallani ma, hogy ő már a báva szinten volt. But at some point, somehow, he became attached to a deer. De mégis egy bizonyos ponton valahogyan nagy ragaszkodást ébredt benne egy őz iránt. And the obvious thing is, why a deer? És hát persze nyilvánvaló a kérdés, mit egy őzzel? I mean, okay, they're cute, fine, you know. Hát persze tudjuk, az őzikék cukik. And if you like animals, then you can, give them a quick hug and a kiss if you're really friendly. Hogyha nagyon szereted az állatokat, akkor megölelheted, vagy adsz neki egy puszit. And then you put them down and let them run away. És akkor lerakod, és akkor elszalad. You get on with your life and he gets on with his. És akkor folytatod az életed, és akkor ő is folytatja a saját életét. But somehow, Bharat Maharaj became attached to this deer. De valahogyan Bharat Maharaj mégiscsak ragaszkodást fejlesztett ki az őz iránt. What were the circumstances under which this great emperor who had renounced everything became attached to this deer? Ugye nézzük, hogy hogyan lehetett az, hogy ez a nagy uralkodó, császár, milyen körülmények között került oda, hogy egy ilyen őzzel fejleszten ki egy ilyen ragaszkodást. Tehát, hogy történt. So attached. Annyira ragaszkodott, that at the end of his life, his meditation, his absorption was not Krishna. It was a deer. Annyira belezúgott ebbe az őszbe, hogy az élete utolsó pillanatában az meditáció az nem Krishna volt a középpontjában, hanem az őz. And therefore he became a deer. És ennek következtében őz lett. Scary stuff. Who wants to become a deer? I mean, okay, they're cute, but you don't want to become a deer.
Tehát ugye hát persze az őzikék nagyon-nagyon cukik, de hát nem akarunk mi őziketestet, ugye? Then we'll be hearing about the third life of Bharat Maharaj. He became Jada Bharat, Fogunk hallani a harmadik életéről, amit Jada Bharatként élt a le. brahmana, Egy brahmana volt, and his life, és az ő élete. and his instructions to King Rahugana. És fogunk hallani az ő a tanításairól, amiben King Rahugana királyt részesítette. And then we'll hear something about Bharat Maharaj's descendants. És majd hallunk egy kicsit a Bharat Maharaj leszármazóiról. Okay, so this is a little chart, but it's in English. This is Hungarian. So this describes the 100 sons of Rishabdev. Ez a táblázat Rishabdev 100 fiáról szól. So there were 10 Kshatriyas, Volt 10 kshatriya, there were 81 perfectly qualified brahmanas, 81 teljesen képzett brahmana, and then 9 of his sons, Rishabdev's sons, were Mahabhagatas. és 9 az ő fiai közül Mahabhagavata volt. They were called the Navayogendras. Ők a Nava Yogendráknak hívják őket. And we hear about the Navayogendras in the 11th canto. A Nava Yogendrákról a 11. énekben fogunk hallani. So the 11th canto begins with some pastimes of Krishna and how he was about to the pastime of the beginning of Krishna's departure from the planet. A 11. ének elején arról hallunk, hogy hogyan alakultak úgy a dolgok, hogy Krishna elhagyja a bolygót. And then we hear about some very powerful, instructive conversations between the Navayogendras and Maharaj Nimi, a great king. És utána pedig hallunk azokról a nagyon tanulságos beszélgetésekről, amit a Nava Yogendrák Nimi királlyal folytattak. Very, again, very instructive, powerful section. Nagyon-nagyon erős, tanulságos beszélgetés. So that's these 9 Mahabhagatas, the Tehát itt van Navayogendras. ez a 9 Mahabhagavata. Of the 10 Kshatriyas and of the 100 sons, Bharat Maharaj was the oldest and the most the most famous. Tehát a 100 fiú közül Bharat Maharaj volt a legidősebb és a leghíresebb. When Nabi was the father of Rishabdev. Nabi ugye Rishabdev apja volt, The earth, this planet was called Ajanab Varsha. ezt a bolygót Ajanam Varsának hívták. And then Rishabdev took over. Ugye átvette Rishabdev, And then when Bharat Maharaj took over, the planet was named after him. He was so prominent, so powerful, he had so much prowess. és amikor Bharat Maharaj átvette az uralkodást, ő annyira erős, annyira hatalmas volt, hogy őróla nevezték el az egész bolygót. Bharat Maharaj was loved by all. Bharat Maharajot mindenki He szerette. was a wonderful ruler, Csodálatos uralkodó volt, very fair, nagyon méltányos, very expert in his management. nagyon szakavatottan vezette a birodalmát, And he was guiding everyone to perfection. és mindenkit afelé terelt, hogy elérje a tökéletességet. But you've probably got used to it by now, like all of the kings, at a certain point, they don't hold on to their kingship until the end of their lives. Ugye de látjuk, hogy itt a védikus királyok nem ragaszkodtak a pozíciójukhoz az életük végéig, Because alongside their Raja Rishis, alongside their kingly duties, they are also deeply practicing spiritual life. Tehát ugye mivel ezek a királyok ugyanakkor bölcsek is voltak, rishik, akik They're deeply practicing spiritual life. akik nagyon elmélyedtek az odaadó szolgálatban és a lelkéletben. The Vedic king's schedule is described. Ugye itt leírja, hogy mi a forgatókönyve a védikus királyoknak. Would you like to know the daily schedule of the typical Vedic king? Szeretnétek tudni egy tipikus védikus királynak a napi rendjét? 2 o'clock 2 óra morning, reggel, rise. ébredés, Because it said that between 2 and 10, these hours are in the mode of goodness. Ugye 2 és 10 közötti órák, azok jóságban vannak. And so that was a time for
prayer, reflection, meditation. Ugye ez a jó időszak az imára, az elmélyedésre, a meditációra, tervezés, strategizing, stratégia, thinking, basically. Ez olyan gondolkodós. Because this is a period where the mode of goodness is prevalent. Ugye ez az időszak a nap során, amikor a jóság kötőereje van túlsúlyban. 10 and 10 a.m. to 6 p.m. The next 8 hour slot is mode of passion. A következő 8 órás szakasz, 10 órától este 6-ig, az a szenvedélyben van. So during this time, this is when they would be enacting whatever they've planned. Tehát ez alatt az idő alatt hajtották végre, amit megterveztek. Management and execution. Tehát ez a vezetés és a végrehajtás. So this was 8 hours between 10 and 6 p.m. Tehát ez a 8 óra, ami 10-től 6-ig van. And then after 6 p.m. is time to kind of relax, calm down, and gradually get ready and rest. Tehát ugye a következő 8 óra pedig ugye a leeresztés, lepihenés, lenyugvás és pihenés. Things get dark, mode of ignorance sets in. Ugye akkor már sötétség van, tehát ez a tudatlanság kötőereje alatt van. So these 8 hours from 6 p.m. till 2 a.m. were the mode of ignorance hours, rest. Tehát ezekben az órákban, amikor ugye a tudatlanság kötőereje a prominens, ezekben este 6-tól éjjel 2-ig, ugye? Jól mondtam? Igen. So then, this was, so spiritual life was central in their lives. There was a time ebből az a lényeg, hogy a lelki élet az központi helyet foglalt el az életükben. And for all of us, spiritual life has to play a central theme. We have to make sure there is specific time in our day where we dedicate ourselves to our spiritual endeavors. És számunkra azért fontos, mert nekünk kell, hogy a napnak egy szakaszát azt a lelki törekvéseinkre fordítsuk. Prabhupada instituted the morning program for that purpose. Prabhupada a reggeli programot ezért ebből a célból hozta létre. So then practicing like that, one naturally has a taste for spiritual life. Hogyha ezt gyakoroljuk, akkor természetesen kialakul egy íz a lelki életre. So then it's described about Bharat Maharaj when it came to the time where he was ready to retire. Tehát ugye Bharat Maharaj esetében, amikor eljött az idő, hogy most már visszavonuljon, He did so with ease. akkor ezt kényes, hogy mondjam, nehézség nélkül megtette. Yeah, so it says, Yo dushtya jan dara sutan surit rajyam hridi sprisha jaho yuveva malavad uttama shloka lalasaha. It's described that there are certain things which naturally an individual is attached to. Vannak dolgok, hogy amihez egy személy természetesen ragaszkodik. Yo dushtya jan dara is wife. Az első a feleség, Sutta, children. a gyerekek, Surit, friends. a barátok Surit, Rajya, his kingdom. és a királyság. Wife, children, friends, and kingdom. Who's not attached to Feleség, those things? gyerekek, a barátok és birodalom. Yeah, and he had so much opulence. És annyi sok pompa vette körül, But it's described that he gave these things up very easily. de ez le van írva, hogy teljesen könnyen elengedte ezt. Jaho yuveva malavad, it says, just like an individual goes to the lavatory, Csak says ugyanúgy, bye-bye mint and ahogyan comes valaki out. kimegy a WC-re. Yeah, this is the verse, this Bhagavatam. Ez van a versben. So he says, just like someone goes to the lavatory and leaves, no, you have any attachment. Ugye, hát ugye nem ragaszkodunk ahhoz, amit ott hagyunk. Ugye? You just leave it without a care in the world. És úgy ott hagyta, nem törődött a világgal. So he leaves it like that. Tehát így hagyta ott a birodalmát. Why? Miért? Because Uttama Shloka Lalasaha. Uttama Shloka, he who is described by choice poetry. Mert ahogy le van írva a legkiválóbb versek által.
Yeah. You mean choice poetry? Choice poetry, like the best poetry. Igen, a legkiválóbb versek így írják. This name of Krishna comes up in different places. Ez Krishnának ez a neve különböző helyeken merül föl. There's another verse which says, actually Srila Maharaj, this was the first verse he learnt. Ez az első vers, amit Śrīmad-Bhāgavatam megtanult. Ayor harati vaipumsam udayanashtancha yanaso tasyartha yatshanonita uttama shloka vartaya. So, by the rising and setting of the sun, one's duration of life is slowly decreasing. A nap kelésével és nyugvásával az ember élete lassacskán elfogy. One is getting closer and closer to death. És ezért egyre inkább közel kerül a halálhoz. But one who speaks about and hears about Uttama Shloka, for him there's no death. De aki az Uttama Shloka plágáról beszél és hall, annak a számára nincsen halál. You don't die because you just go back to God. The idea is you hear about Krishna, you go back to God. There's no death. Hogyha Krishnáról hallasz, akkor nem halsz meg, hanem mész hozzá. So by hearing and chanting about Krishna, Bharat Maharaj gained such attraction towards him, he gave everything up so easily. Tehát Bharat Maharaj azzal, hogy Krishnáról hallott és róla beszélt, azzal annyira közel került, hogy simán otthagyta ezt az So that is the ideal. Tehát ez a tökéletes, ez a javasolt. I think last week there was a question about, no, that was in another class, but devotees ask about Vanaprastha ashram. How does it work? This is the basis upon which one gives everything up. Tehát a bakták kérdezték, hogy milyen az a Vanaprastha ashram. Hát ez így kell a dolgokat felhagyni a dolgokkal. Lalsa. Lalsa means greed. Greed can be a bad thing, or it can be a very good thing, depending on what it's for. Ja, a mohóság az lehet egy rossz dolog, és lehet egy jó dolog. Yeah, and here he had such a greed to connect with Krishna. És annyira mohó volt, hogy kapcsolatba kerüljön Krishnával. So much greed that nothing in the world could hold him back. Annyira nagy volt ez a mohósága, hogy semmi világi dolog nem tudta ebbe visszatartani. So Bharat Maharaj gave it all up. Where did he go? Bharat Maharaj mindennel felhagyott, és hova ment? He went to the Himalayas. Elment a Himalájába. Particularly he went to the Gandaki River. A Gandaki folyóhoz ment. Does anyone know what the Gandaki River is famous for? Tudja valaki, hogy miről híres a Gandaki folyó? Shaligram Shilas. Salagram siláktól. Yeah, so if you want a Shaligram Shila, then you go to the Gandaki River. Hogyha akarsz egy Salagram silát, akkor elmetsz a Gandaki Of folyóhoz. course, you have to get the permission of your spiritual master. De természetesen engedélyt kell először kérned a lelki tanítómesterettől. And in this location, there's an ashram called the Pulaha Ashram. Ezen a helyen van egy Pulaha Ashram nevű hely, ashram. So Bharat Maharaj went to this place. Bharat Maharaj elment erre a helyre, and began to worship his Shaligram Shila there. és ott elkezdte imádni a Salagram siláit. As we said, he was at a very high level of attainment in Krishna consciousness. Már említettük, hogy nagyon magas szinten volt a Krishna He was tudatban. at the stage of bhava, Ő a bhava szinten volt. ecstatic emotion for Krishna. A Krishna iránti extatikus érzelem. Has anyone ever felt ecstasy? Valamit, aki érzett már extázist? I was going to say, has anyone ever taken ecstasy? Nem azt kérdezem, hogy vettetek már be extazit? Anyway, let's not get into that one. De azt hagyjuk ezt a témát. Tehát Let's keep it spiritual. Has anyone ever felt ecstasy? valaki érzette valaki bármikor ilyen extázist, lelki A extázist? little bit, right? Hát egy picit talán, igen, néha-néha. Yeah, some tear from the eye, Kis könny a szemből, feeling a little choked. elakad a lélegzet, Yeah, the heart is just like melting. a szív megolvad. You know, kirtan. during Kirtán, yeah. kirtánban. Maybe, you know, if you're relating with an exalted devotee, Hogyha egy nagyon fejlett baktával társulunk, it could be anything, you know, but sometimes bármi maybe, lehet. yeah, a devotee, a practicing devotee is able to experience shadow ecstasy.
Egy gyakorló bakta az megélheti, megtapasztalhatja az extázis árnyékát. A little free sample. Ez olyan kis, mint azok a pici kis ingyenes minták, amit ilyen gyógyszertárakba kapsz. Vagy. Yeah, Krishna out of his, thank you. Krishna out of his mercy will say, okay, this person's really trying, they're doing their best. Let me just give them a little something. Tehát Krishna azt mondja, ez a személy ez annyira igyekszik, törekszik, na jó, akkor adunk neki egy picike kis mintát. Or in the presence of someone who's very exalted, Vagy pedig valaki nagyon-nagyon fejlett személy társaságában, someone who's a bhava, aki már báva szinten van, if they're experiencing ecstasy, hogyha ők megélik az extázist, then it's possible for individuals in their vicinity, physical vicinity, to experience just a touch of the akkor same. előfordul, hogy azok a személyek, akik a környezetében vannak, tehát fizikailag közel vannak hozzá, azok egy picit megérzik ezt az extázist. So through various means we may get a little bit of a taste of what real Krishna consciousness is. Tehát így vagy úgy, de azért valamennyien egy pici-pici kis ízt megízlelhetjük azt, hogy milyen is az a Krishna tudat. Krishna consciousness is an experience. A Krishna tudat egy élmény. It's not just a set of rules and regulations, do's and don'ts, things you have to do, otherwise you're in trouble. Nem a szabályokról szól, hogy ezt szabad, azt nem szabad, csináld ezt, ne csináld azt, különben baj lesz. It's actually an affair of the heart. Ez tulajdonképpen a szívnek az ügye. It's a relationship with the Lord. Ez az Úrral való kapcsolat. It's a sincere calling for the Lord to engage in His service. Ez tulajdonképpen egy hívás az Úr részéről, hogy lefoglaljon minket az ő szolgálatában. So Bharat Maharaj had attained the highest stage of devotion that one can have in this material body. A Bharat Maharaj elérte azt a legmagasabb lelki szintet, amit ebben az anyagi testben bárki elérhet. He was experiencing himself these ecstatic emotions. Ő maga is megélte ezeket az extatikus élményeket. His hair was standing on end. A lúdbőrös lett. He was feeling choked regularly. Rendszeresen elakadt a lélegzete. Body shivering. Reszketett a test. Yeah, tears coming from the eyes. Könnyek hullottak a szeméből. Bharat Maharaj was in bliss in Krishna consciousness. Bharat Maharaj igazi lelki boldogságot érzett a He was Krishna tudatban. completely absorbed. There's nothing else in the universe. És teljesen el volt merülve, mintha semmi más nem létezne az univerzumban. One day, Aztán egy napon, one fateful day, egy sors terhelt napon, he's innocently sitting there doing his worship. ő csak ártatlan ül ott, csinálja az imádatát, He's meditating on the Supreme. a legfelsőbben meditál, He's experiencing bliss. megéli a boldogságot. His a lelki life is just an boldogságot. ocean of bliss. Az ő egész élete egy boldogság óceán. He's at the peak of his Krishna consciousness. Ő a Krishna tudat csúcsán van. Then he sees a deer. És akkor meglát egy őzet. And he's just hopping across. És akkor az csak úgy ugrándozik. The deer doesn't have a care in the world. Ez egy teljesen gondtalan őzike. And it comes to a river. És eljut egy folyóhoz. And it's just negotiating how it's going to jump across the river. És akkor csak azt méregeti, hogy tud átugrani a folyó túlsó oldalára. This deer is pregnant. És ez az őzike, ez várandós. And vemhes, bocsánat. Yeah. Ez a helyes kifejezés. Vemhes. Suddenly, a lion comes. Hirtelen egy oroszlán tűnik fel And the lion lets off a huge roar. És az oroszlán egy hatalmas bőgést ereszt ki. And the deer, the pregnant deer, is in such fear when it hears this roar. De ez a szerencsétlen őz, vemhes őz megretten ettől az ordítástól. I won't impersonate the lion. I was going to, but I won't impersonate the lion. Nem fogom most megjeleníteni az oroszlánt. The deer was fearful of its life. It didn't know what was happening.
Tehát ugye az őz az rettegett, az életét féltette. And suddenly it just jumped across the river. És akkor átugrott a folyó túloldalára, And in jumping, the heavily pregnant deer gave birth. és ahogy átugrott a folyó túlsó oldalára, a vemhes őz megszülte, megellett. In the process, the mother died. És ennek során az anya elhagyta a testét, And the meghalt. baby deer was just laying there, helpless, És all ez a alone. szegény kis újszülött őzike, meg ott feküdt segítség nélkül. Poor deer. Fawn, like a baby deer is called a A fawn. szegény kis gida. Yeah? And what do you do? Akkor mit csináljunk? He's there, absorbed in his meditation, Ott van Bharat Maharaj, el van merülve a meditációjában, but just a few meters away, there's a baby deer who's just been born, has no shelter. és akkor de viszont pár méterre csak tőle ott van ez a kis őzgidácska, most született, nincs semmi menedéke, Nothing in the world. semmire nem számíthat. szegény Right őzike. next to it, its mother is dying a slow and painful death. És mellette az anyukája pedig egy lassú, fájdalmas halált hal. Any animal could come and just eat that poor little baby deer alive. Jöhet egy bármilyen állat, és megeszi ezt a szegény kis őzgidát. What would you do? Hát akkor mit csinálsz? We're not heartless, we're Nem vagyunk Vaishnavas. szívtelenek. Yeah, we have a soft heart. We're meant to be Yeah, cultivating Hát compassion. elvileg ugye arról van szó, hogy nekünk egy lágy szívet kell kifejleszteni. So Bharat Maharaj is naturally so soft-hearted. He's a very exalted Vaishnava. Tehát ő egy Bharat Maharaj egy nagyon-nagyon magas szinten levő Vaishnava, ő igazán lágyszívű. His heart is described in Bhakti Rasamrita Sindhu by Rupa Goswami. He describes that bhava, he describes the stage of bhava, and he says the heart is soft. Rupa Goswami a Bhaktira Samhita Sindhuban leírja, hogy milyen egy báva szinten levő baktának a szíve, tehát hogy lágyszívű. So Vaishnava sees the suffering of others, and he feels their suffering. Para dukkha dukhi. Tehát ugye egy Vaishnava látja valakinek a szenvedését, ő érzi azt a szenvedést a saját szívében. He sees this fawn. It's a time of need. He should help. Látja ezt a kis őzgidát, és aki nagy bajban van, hát ő érzi, hogy segítenie kell. And therefore he goes to the deer and takes it in and protects the deer, takes care of the deer. Úgyhogy oda megy, felveszi a kis gidát, és védelmet ajánl, vagy védelmet ad neki. He begins to protect and take care of the deer more and more like a mother. Hát ő tulajdonképpen az anyukáját helyettesítette, úgy gondoskodott erről a kis gidáról. Days, weeks and months go by. És teltek a napok, a hetek, a hónapok. When Bharat Maharaj goes to rest, lay down, the deer comes and lays down next to him. Amikor Bharat Maharaj lefekszik aludni, akkor az őzike oda bújik hozzá, és ő is lefekszik aludni. When Bharat Maharaj wants to eat, Amikor Bharat Maharaj étkezik, then the deer also has a plate there and it also eats. az őznek is van egy kis tányérkája, és ő is eszik. And when Bharat Maharaj is going to bathe, the deer also bathes. Amikor Bharat Maharaj megy fürdeni a folyóban, akkor az őzike is megy fürdeni. Over time, more and more, Bharat Maharaj and the deer become connected. És idővel nagyon-nagyon erős kapcsolat alakult ki Bharat Maharaj és az őz között. Their bond and their affection grows stronger and stronger. És ez a kötelék és az ő szeretetük az egyre erősebb lesz. Anyone have a cat or a dog? Van valakinek kutyája vagy macskája? In the past? Vagy a múltban volt. I guess with animals, those who have had animals can understand this more. That I guess a bond grows between you. Tehát én úgy gondolom, hogy akinek van ilyen állata, az tudja, hogy ez a kapcsolat, ez a kötelék, ez erősödik. In the UK they say that dog's a man's best friend. Angliában azt mondják, hogy a kutya az ember legjobb barátja. So such a strong bond grew between Bharat Maharaj and the deer was dependent on the king. Ugye egy nagyon erős kötelék alakult ki köztük, és az őz az teljesen függött a Bharat Maharajtól. This is the nature of a man, particularly a Kshatriya.
is to give shelter. Ugye ez az embernek a természete, különösen egy ksatriáé, hogy védelmet adjon. And having given everything up, he's sitting in the forest. Here, a dependent comes along. És ugye ott van mindenről lemondott, mindent ott hagyott, ott ül az erdőben, és akkor egyszer csak jön valaki, aki tőle függ. So, what happens over time is that Bharat Maharaj becomes so attached to the deer that he becomes gradually more and more inattentive in his spiritual practices. És aztán ez a növekvő kapcsolat, növekvő ragaszkodása ez az őszhöz arra vezetett, hogy Bharat Maharaj egyre inkább figyelmetlen volt az imádata végzésében. Yeah, so it's just some of the pictures you see, the attachment grows, and here he Láthatjátok a is. képeken, hogy hogyan növekszik ez a ragaszkodás. Here he is, he's doing his worship, he's doing his yajna, but his mind is with the deer. Tehát ugye csinálja az imádatot, csinálja a jagját, de az esze az őzön jár. Anyone ever experienced that inattention in spiritual practice? Valaki megtapasztalta ezt a figyelmetlenséget a lelki gyakorlatok közben? Sometimes, here and there. Yeah. The Vrajavasis are also very inattentive in their practice. A Vrajavásik ők is figyelmetlenek a gyakorlatuk. So it's okay, we're in good company. The Vrajavasis are also inattentive, so it's okay. Tehát ugye, hát mondhatjuk, hát a Vrajavásik is figyelmetlenek, akkor így mi rendben vagyunk. The Vrajavasis don't worship Krishna, you see. De viszont a Vrajavásik nem Krishnát imádják. They worship Surya, Narayan. Ők Szúrját, Nárajant. They worship various demigods, just like any good Hindu family. Just like any good Hindu family. Mint egy minden rendes hindu család imádja a félisteneket. But as they're doing their puja, their worship of Narayan, de hogy a Nárajant imádják, csinálják a púdzsát, their mind wanders away. Az elméjük elkalandozik. So inattentive. És annyira figyelmetlenek. So disinterested in this Annyira relationship. nem érdekli őket igazán ez a kapcsolat. Their mind wanders away to their number one attachment. És az elméjük elkalandozik az ő első számú ragaszkodásukhoz. What is the number one attachment for the Vrajavasis? Naki az első számú ragaszkodás. Number one, tárgya. number two, number three. 1-es, 2-es, 3-as. Krishna. És Krishna. Yeah. So for Bharat Maharaj, his attachment, the mind wanders to whatever you're attached to. Az elme arra kalandozik, amihez ragaszkodsz. So not while you're chanting, but afterwards analyze, where did my mind go to? Those are my attachments. That's what I need to work out in my heart. Tehát, hogy ezt figyeljetek meg magatokon, hogy japa közben merre jár az elmétek, és akkor azok a ragaszkodások, amik első helyen vannak. Whilst we're practicing spiritual life, this is a dedicated, focused, singular time with Krishna. Tehát ugye, szégyen. Whilst we're practicing spiritual life, while we're chanting, amikor gyakoroljuk a lelki életet, tehát amikor japázunk, that is a dedicated, focused, something time with Krishna. Tehát azt az időt teljesen Krishnának kell szentelni, és Krishnára kell fókuszálni. Just you and Krishna. Nothing else. Krishna. Nothing else, no one else. Senki más, semmi más. Very, very important. Ez nagyon fontos. That's how you develop a relationship. Így lehet fejleszteni egy kapcsolatot. You know, part of the reason why relationships don't work is because there's not effective communication between the two parties. Sorry, who? Part of the reason why relationships don't work in today's world A kapcsolatok azért nem működnek, is because there is not effective two-way communication between the two mert parties. nincsen hatásos oda-vissza kapcsolat az illetővel. Same with Krishna. És ugyanez Krishnával. If you don't spend quality time with Krishna, the relationship will not grow. Hogyha nem szántok minőségi időt arra, hogy Krishnával való kapcsolatokat fejlesztétek, akkor nem fog fejlődni. So Bharat Maharaj had vyavasayatmika buddhi. He was fully focused on the Lord. Bharat Maharaj teljesen az Úrra koncentrált. He had resolute determination. Neki egy nagyon szilárd elhatározása The volt. goal of his life was prema, Az ő élet célja a préma volt. to worship and satisfy the Lord.
hogy az Urat imádja és az ő megelégedettségére. But through attachment to the deer, Bharat Maharaj's devotion became compromised. De sajnos megrontotta ezt az odaadását az őzzel való kapcsolat kialakulása, ragaszkodás kialakulása. One day, Aztán egy napon Bharat Maharaj was walking Bharat Maharaj sétált around the ashram az asrama körül, and he couldn't find the deer. és nem találta az őzikét. Nowhere to be seen. Sehol nem látta. He looked everywhere, Mindenhol kereste. all of the normal places. A szokásos helyeken minden. The deer was nowhere. És az őz eltűnt. His heart began to pump. Szíve elkezdett hevesen dobogni. Okay, that's not in the Bhagavatam. I'm just adding some. Jó, ez nincs benne a Bhagavatamban, csak ugye. But when you're attached to something and that something disappears, what happens? Na, hogyha valamihez nagyon ragaszkodsz, és az valami eltűnik, mi történik? He has no idea where the deer's gone. Fogalma se volt, hova lett az őz. And it's unclear from the Bhagavatam whether it was a stress of that situation or whether his time had just come. It's unclear from the Bhagavatam Nem lehet biztosan érteni a the Bhagavatamból, cause of his death. hogy mi volt igazán az ő halálának az oka. Was it the stress of his attachment being lost? Hogy vajon az, hogy ez a ragaszkodásának a tárgya elveszett, Or is it just that his time had come? vagy egyszerűen csak lejárt az ideje. But Maharaj began to come to Bharat Maharaj began to come to the end of his life. De Bharat Maharaj elérkezett az élete végéhez. And Krishna explains in the Bhagavad Gita, Yam yam vapi smaram bhavam tyajantayanta kalevaram tam tamivaiti kontaya sadatad bhava bhavata. Whatever you remember at the time of death, that you become. Krishna magyarázza a Bhagavad Gitában, hogy bármire gondolsz az élet utolsó pillanatában, az leszel. What was Bharat Maharaj thinking of? Mire gondolt Bharat Maharaj? He was thinking of his beautiful, wonderful, beloved deer. Bharat Maharaj ebben a pillanatban az egy csodálatos, szép, imádott őzikéjére Be gondolt. very careful what you become attached to. Nagyon vigyázzatok, hogy At mihez the end of his ragaszkodtok. life, after a wonderful, beautiful life of devotion, Egy csodálatos, odaadással teli élet utolsó pillanatában, at a young age, he heard from his father, who was a personality of Godhead, Rishabdev. ugye fiatal korában az Istenség legfelsőbb személyétől, az apjától, Rishabdevtől hallott, Who set such a wonderful example, aki olyan csodálatos példát adott, who injected him with transcendental wisdom. aki adott neki transzcendentális tudást, He guided so many citizens back to Godhead. annyi polgárt visszavezetett Istenhez, Lived such a perfect life. ennyire csodálatos, tökéletes életet At the élt, very end, he failed the test. és a legvégén megbukott a vizsgán. He climbs all the way up the hill. All the way up. It's hard work, not easy. Kemény munkával feljutott a hegy csúcsára, But at the very end, he falls and trips and falls all the way back down again. de az utolsó lépésnél megbotlott, és visszaesett. Okay, not all the way back down. Hát persze nem teljesen, But it's described sneha bhashana. Bhashana means ropes, the ropes of attachment. ugye úgy írja a Bhagavatam, hogy a ragaszkodás kötelei visszarántották. He remembered the deer, and therefore he became a deer. Ugye az őzre emlékezett, tehát egy őz lett belőle. What is instructive here? Mi itt a tanulság? If you look at all of these pictures of Bharat Maharaj in the forest, Hogyha megnézzük ezeket a képeket, ami ugye Bharat Maharajot mutatja az erdőben, what do you notice? mi az, ami feltűnik? Bharat Maharaj is all alone. Az, hogy Bharat Maharaj teljesen egyedül van. And therefore he's prone to being captured by the material energy. Ezért ki van téve annak a veszélynek, hogy az anyagi energia elkapja. He's not surrounded by devotees. Nincsenek bakták körülötte. Doesn't have the association of Vaishnavas. Nincsen Vaisnava társulása. And therefore he was prone to becoming weak. Tehát ugye ezért hajlamossá vált arra, hogy meggyengüljön. Yeah, so various reasons are given by the acharyas
for the fall of Bharat Maharaj. Az ácsáryák különböző magyarázatokat adtak arra, hogy miért esett le Bharat Maharaj. His compassion is not a defect. Az, hogy ő együttérző, az nem egy hiba. His compassion is natural. Ez természetes. But the negligence which resulted from his dedicating his time and mind to the deer, that's a problem. Hanem az egy nagyon súlyos hiba volt az, hogy ilyen sok időt és energiát fordított erre az őszre. He became complacent and therefore inattentive in his spiritual practice. A lelki életében lelazult, és tehát hanyagul végezte. Even a Bhava Bhakta has to apply themselves to their spiritual practices. Tehát még egy Bhava Bhaktának is nagyon, nagyon komolyan kell vennie a lelki gyakorlatot. And the second fundamental problem in Bharat Maharaj's life. És a második alapvető probléma Bharat Maharaj életében a következő. Okay, anyone can veer off the path. Bárki letérhet az útról. Misguided, attached, it can happen, it's a material world. Az anyagi világban bármikor bekövetkezhet egy téves ragaszkodás. But he didn't have anyone around him to observe, to correct. De nem volt körülötte senki, akinek ez feltűnt volna, és aki kijavíthatta volna. When you're around devotees, then do you notice that you're on your best behavior? Szégen? When you're around devotees, then we're all on our best behavior. Aha. Amikor bakták lesznek körül bennünket, mindenki igyekszik a legjobbat adni magából. Yeah, you do all the right things. Csinálod azt, amit kell. Very quickly we learn what the do's and don'ts are in a devotional atmosphere. Egy ilyen bakta közegben nagyon gyorsan megtanuljuk, hogy mit helyes csinálni, mit nem. And mostly devotees, devotees are around, okay, it's a morning program, I'll make sure that I'm not on my phone and chanting at the same time. Ugye a reggeli program során ugye odafigyelek arra, hogy ne az legyen, hogy dzsapa közben a telefonomat nézegetem. Or I can't lay down in the temple room and chant my rounds, I got to stand up straight. Ugye hát nem fekszünk le a templom szobába és úgy dzsapázunk, hanem szépen felülünk egyenesen. The real question is, what do we do when we are alone? Az igazi kérdés az, hogy mit csinálunk akkor, amikor egyedül vagyunk. When no one's watching. Amikor senki nem figyel. And we can do anything we like. És amikor azt csinálunk, amit akarunk. And there'll be no consequences. És nincs következmény. It's our little secret, me and Krishna. Sorry? Our little secret, just me and Krishna. A pici kis titkunk, amikor kettesben vagyunk Krishnával. But Krishna, maybe he's watching. Inside the psychology says, maybe he's watching. But Ugye maybe he's a not. pszichológia azt mondja, hogy hogy lehet, hogy ő figyel minket, lehet, hogy nem figyel minket. And anyway, he's quite forgiving as well. És különben ő annyira megbocsátó. And I can't hear him anyway, right? So, even if he is there and he's watching and he's saying tut, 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 tut. Ennyi. Yeah. Even if he is there saying tut, tut, I can't hear him anyway. So De még hogyha néz is, és azt mondja magában, hogy ennyi, én nem hallom. So it's okay. Nem, rendben van. The question is, when there's devotees around, it's protection. Tehát ugye, ha bakták vesznek körül, az véd minket. Yeah, that fear of censure. Ez a megleckéztetésnek a től való félelem. It keeps us on the kiigazítástól való félelem. It keeps us on the straight and narrow. Az minket szépen a keskeny úton tart. Vaishnava Sangha is so powerful. Ezért olyan nagyon erős a szangának a hatása. Never be alone in Krishna consciousness. Soha nem maradj magadra a Krishna tudatban. Okay, so I'm not saying that you should never have any alone time. You can't be in a quiet room yourself because you have to have someone with you. Persze nem azt mondom, hogy soha ne legyél egyedül, hiszen mindenkinek kell egy kis idő, amikor magában van. No, we all need our own space, of course, We all need our own space. We all need our own space. Mindannyian szükségünk van a saját kis privát helyünkre. But we should always make sure that we have Sangha overall in our lives. We need it. De nagyon fontos, hogy mindig legyen szangánk az egész életünk során, tehát társulásunk baktákkal. No man is an island. Senki nem egy sziget. Prabhupada says. Prabhupada mondja. Man is a social animal. Az ember az társas lény, társas állat. And that Sangha inspires us and helps us to practice properly. És a Sangha az lelkesít minket arra, hogy megfelelően gyakoroljunk. Okay, we're going to have a break.
Akkor most szünet lesz. Before that, any questions? De So ezelőtt felteszem a kérdést, van-e kérdés? Okay, Aha. yes, Levi Pro. Véteszek. It's okay, just answer quick, just make it quick. So I was wondering about how, especially in the beginning of devotion, so we understand that becoming attached to Krishna naturally leads to detachment from material attachments. And I have observed from my own case that in the beginning, since I don't have attachment to Krishna or I don't have a higher taste, but I understand that material attachment is detrimental to anything that I have that is spiritual. Natural tendency comes up to negate that material attachment, even though it might not be necessarily a gross attachment or something simple, but it can lead to overdoing something or overly negating the attachment. And I was wondering, to me that is very much connected to renunciation, this dry renunciation of impersonalism, and I was wondering how you could reflect on this, how a beginner sadhaka can deal with this. So just for the video, the question in brief is that when someone's a beginner starting spiritual life, the best process is one naturally becomes attached to Krishna and therefore can let go of material things. However, for a beginner, they don't have that higher taste, and therefore, in order to survive and progress in spiritual life, one needs to negate material attachments. But how does one make sure that that negation is balanced? Ugye hát azt mondják, hogyha az ember gyakorolja a lelki folyamatot, nem mondanád el te inkább? Mert nekem ez egy kicsit nehéz volt. Talán értettem. Hát, hogy azt mondják, hogy ha az ember gyakorolja a Krishna tudatot, akkor idővel elkezd ragaszkodni Krishnához, és ez természetesen ahhoz vezet, hogy kifejlődik a ragaszkodás a Krishna után, és ezzel együtt jön az, hogy az anyagi ragaszkodásai megszűnnek. Viszont amikor valaki egy kezdő bakta, és szeretne nagyon fejlődni, és még nincsen magasabb ízen ragaszkodás a Krishna iránt, de nagyon ragaszkodik az a parányi fejlődéshez is, amit elért, ott van a tendencia, hogy negálja ezeket az anyagi ragaszkodásokat, amiket észrevesz belül, és ezt hogyan lehet kiegyensúlyozottan kezelni kezdő baktaként, hogy ne menjen át személytelenségbe. Yeah, to make sure you don't become impersonal. Yeah, so Krishna says in the Gita 241, Bhogeshwarya prasaktanam taya parita cheshchatam vyavasyatmika buddhi samadona vidyate. Krishna mondja a Bhagavad Gita második fejezet 41-es verseiben. That if one has material attachment, ha valakinek van egy anyagi ragaszkodása, then one cannot become fixed in Krishna consciousness. Akkor az illető nem tud szilárd lenni a Krishna tudatban. The two are like oil and water, they don't go together. Ez olyan, mint az olaj és a víz, nem vegyülnek. Because your material attachments will drag you in that direction and stop you from developing a real connection with all things Krishna consciousness. Mert az anyagi ragaszkodások az egyik irányba elhúznak téged, és nem engednek, hogy a lelki szinten kapcsolatot fejlesz ki. Sometimes devotees try to have a bit of a pick and mix. What? A mix? A bit of both. Van úgy, hogy bakták szeretnek egy kicsit ebből, egy kicsit abból. One can still progress on the path. Persze így is lehet valamennyit fejlődni. But it's like walking with weights. De ez olyan, mint hogyha ólomcipőbe járnánk. You know, if you have 5 kilo weights on each leg, then your progress will be much slower. Tehát, hogyha ilyen 5 kilós cipő van mindkét lábunkon, akkor lassabban tudunk haladni. And there's a point where you can't really go further. És akkor elérünk egy pontot, aminél nem tudunk tovább menni. Krishna, you'll feel in your life, Krishna, the devotees are basically saying to you, let go of this in order to move forward. És akkor Krishna, meg a bakták megmondják nekünk, most már ezt engedd el, különben nem tudsz tovább menni. So that's why when someone comes to Krishna consciousness, there are certain principles which they have to follow. Amikor valaki Krishna tudatba jön, akkor vannak elvek, amiket követni kell. The 4 regulative principles of freedom, Srila Prabhupada says, is one example.
Tulajdonképpen a négy szabályozó elv az a szabadság. And these things, whether you like it or not, you give them up. De ezeket a dolgokat akár tetszik, akár nem fel kell adni. Why? Because these are basic principles which we have to follow in order to make any substantial advancement. Mert ezeket az elveket kell követnünk ahhoz, hogy egyáltalán valami haladást tudjunk elérni a lelkéletben. And then, if, for example, like Levi, one joins the temple, then there are other things which one has to give up. És úgy, ha valaki beköltözik a templomba, mint mondjuk Levi, akkor vannak más dolgok is, amiket fel kell adni. Your hair is one example. Ugye a hajunk. He's planning on doing it. There's good reasons why he hasn't done it. It's not his attachment. Hát ugye tudjuk, hogy ez egy ragaszkodás. No. Nem? There's good reasons why he hasn't done it. Vannak komoly oka van annak, hogy nem adta ezt fel. It's not because he's attached to his hair. Nem azért, mert ragaszkodik a hajához. Maybe he is. No, he's not. You have to give up your bank balance. Fel kell adnunk a bankszámlánkat. It's a good advertisement for the ashram, right? Come and join the ashram, give up your bank balance. Ez egy jó kis reklám az ashramnak, hogy gyere költözz be, hagyd ott a bankszámládat. Anyway, various things, you give up your freedom. Tehát ilyen különböző dolog, tehát fel kell adnod a szabadságodat. Yeah, you have to follow the authorities. Kell követni az autoritásokat. It gives you real freedom. Ez igazi szabadságot ad. Detaching from these things results in real freedom. Hogyha ezeket a dolgokat így elengedjük, akkor az igazi szabadságot ad. We think we control our possessions. Mi azt hiszük magunkról, hogy mi irányítjuk a tulajdonunkat. If you reflect a little, then actually those possessions control us in De some hogyha ways. elgondolkozol ezen, akkor rájössz, hogy ezek a birtokolt dolgok azok, akik kontrollálnak téged. The more you have in life, the more stress and problems. Minél több vagyontárgyad van az életben, annál több stresszed van, és annál több problémád. You know, I started off and you have a laptop and you need to charge the laptop. Ugye a kezdetnek itt van ez a laptop, és ugye fel kell tölteni. And headphones you just plug in. Be kell kapcsolni a fülhallgatót. But now everyone's got Bluetooth headphones, so you have to charge the headphones. De ugye most már Bluetooth fülhallgatók vannak, most már azokat is tölteni You have to kell. charge your phone. Akkor a telefont is tölteni People have kell. watches, you have to charge the watch. Ugye, hogyha van órád, akkor azt is elemet kell cserélni. I have a little speaker for kirtan, you have to charge the speaker. Hogyha van egy ilyen kis hangszóród, akkumulátoros hangszóród, azt is föl kell tölteni. Everything's got a price, an inconvenience that comes with it. Mindennek megvan a maga ára, és az a kényelmetlenség, amit behoz az életünkbe. So that's the nature of the world. Ilyen a világ. Everything has a duality. Positives come with negatives. Minden Everything has duális. a price. Mindenben kettősség Nothing van. is free. Mindenben kettősség van, mindennek van ilyen jó és rossz oldala, semmi nincs ingyen. So we have to let go of these things. Tehát el kell engednünk ezeket a dolgokat. Certain things you have to let go of. Just let go. Sorry? Certain things you just have to cut. Nem értem. Vannak olyan dolgok, amit csak így le kell vágni, el kell Igen. venni. Igen, köszönöm. Tehát vannak, amit csak úgy egyszerűen le kell vágni egyből, And certain things are a gradual detachment. és vannak olyan ragaszkodások, amiket fokozatosan lehet leépíteni. One has to consult with older devotees to see how to detach from things which one may... Érdemes idősebb, tapasztaltabb baktákkal beszélni, hogyan lehet leépíteni ezeket a ragaszkodásokat. One has to do it with determination but balance. Tehát ezt határozottan kell csinálni, de megfelelő egyensúlyban. Krishna says, Yadrichaya matkatado jatu nama kadagraja nanirvinno natya sakto. Krishna consciousness is the middle path. Krishna says, nanirvinno natya sakto. One is not too detached, one is not too attached. Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy a Krishna tudat az egy ilyen középút. Se nem nagyon elkülönült, se nem nagyon ragaszkodó. Because being too detached, as you indicate, leads to impersonalism.
Ugye, ha nagyon elkülönültek vagyunk, az impersonalizmusra vezet, személytelenségre. And being too attached leads to material sense gratification. És hogyha nagyon ragaszkodók vagyunk, akkor az anyagi érzékkielégítésre vezet. We're in between. It's the golden A kettő között az arany középutat kell követni. Okay, I'm going to stop there. Akkor most megállunk. Thank you so much. Köszönöm. We'll continue in 10 minutes. 10 perc múlva folytatjuk. And we'll hear about Bharat Maharaj and what happens in his future lives. És akkor fogunk hallani Bharat Maharajról is, hogy mi történt a későbbi életében vele. Canto Śrīmad-Bhāgavatam ki. Jai! Hare Krishna. Hare Krishna. So back to Bharat Maharaj. Visszatérünk Bharat Maharajhoz. Just a reflection on spiritual life. Pillancsunk rá a lelki életre, vagy nézzük meg a lelki életet. And something we can extract from this story which is very relevant for us. Valami, amit ki tudunk venni ebből a történetből, ami nagyon releváns a számunkra. So in spiritual life, it's like I'll speak loud, it's like we're walking on a tightrope. A tightrope? Tightrope. You know what a tightrope is? Olyan a lelki élet egy kicsit, mint hogyha egy ilyen kötéltáncot járna. Yeah, so anyone ever been to a circus? Volt már valaki cirkuszban? Yeah, in a circus there's a guy who walks across a tightrope. És akkor van olyan, amikor így kötéltáncol. We're all walking on a tightrope. Egy ilyen kötélen megyünk mindannyian. This is the tightrope of spiritual life. Ez a lelki életnek a kötele. And you have to keep your balance. És egyensúlyban kell maradni. This is a tightrope of taste. Itt van az íznek a kötele. Yeah. It's good. So we're all walking across this tightrope. Mindannyian próbálunk átjutni ezen a kötélen. At the beginning, this tightrope is thin. Kezdetben ez a kötél nagyon vékony. The thinner the tightrope, the more danger there is of falling. Minél vékonyabb a kötél, annál nagyobb a veszélye, hogy leesünk. Yeah, so if there's taste, then it's easier to stick to spiritual practice. Hogyha jelen van az íz, akkor sokkal könnyebb ragaszkodni a lelki gyakorlatainkhoz. So to some degree or another, we have some taste. Valamilyen mértékben mindannyiunknak van íze. It's very, very important to cultivate that taste in our spiritual lives. Nagyon fontos, hogy ezt az ízt gyakoroljuk, vagy kultiváljuk a lelki életünk során. When I say taste here, I don't mean ruchi. You don't expect a new person to walk in and they've got ruchi. Amikor itt ízről beszélünk, akkor ez most nem a rucsit jelenti, ugye nem várhatjuk el, hogyha valaki besétál az ajtón, akkor egyből legyen neki rucsi. Beyond nishta, real steady devotion is ruchi, taste in spiritual life. Ugye That's the very advanced stage of devotion. A nistán túl, a szilárd szinten ott nyilvánul meg a rucsi, vagy az íz, ami már egy nagyon emelkedett állapot a lelki életnek. Talking about the desire to practice. De inkább most beszélünk arról a vágyról, hogy valaki akar gyakorolni. You know, you pick up your bead bag and you have some desire to chant, some enthusiasm. Az ember felkapja a dzsapazsákát, és van benne vágy, hogy dzsapázzon, van lelkesedése rá. You want to read Bhagavatam. Akarod olvasni a Bhagavatamot. You want to serve and associate with devotees. Akarod szolgálni a baktákat, akarsz társulni a baktákkal. But as we all know, in the beginning stages, that taste can be quite unsteady. De ahogy mindannyian tudjuk, a kezdeti időkben ez az íz elég instabil tud lenni. So as our tightrope walker is walking across Ahogy a kötéltáncos megy át a kötélen, the tightrope, he could lose balance. akkor így a kötélen elveszítheti az egyensúlyát. Yeah, so our new devotee, he's just come in practicing Krishna consciousness, he's walking on the tightrope of spiritual life. Amikor egy új bakta érkezik a Krishna tudatba, akkor a lelki életének a kötelén táncol. There's a danger that he meets an old friend. Ott van a veszély annak, hogy találkozik egy régi ismerősével, Reminds him of past memories, aki emlékezteti őt a múltbéli emlékeire, past experiences, a múltbéli tapasztalataira. and he gets tempted into rekindling some of his old habits. És kísértésbe kerül, hogy felfrissítsen néhány régi szokást. What happens to our aspiring devotee? Akkor mi lesz a mi törekvő baktánkkal? He may fall off the tightrope. Akkor lehet, hogy leesik a kötélről. Probléma. So like if you got a tightrope walker in the circus,
Hogyha a cirkuszban van egy ilyen kötél, there are safety nets. akkor vannak biztonsági hálók. Otherwise, if he falls off, which is possible, he'll die. We don't want that to happen. Máskülönben, hogyha leesik, amire van esély, akkor meghal. So there will be safety nets. Szóval ott vannak a biztonsági hálók. Various safety nets are important. Különböző fajta biztonsági hálók vannak, amelyek fontosak. In spiritual life, there can be many safety nets. A lelki életben sok biztonsági háló lehet. So that if we're not feeling inspired, Hogyha nem érezzük az inspirációt, there are things which help us from falling into the material ocean. akkor vannak olyan dolgok, amelyek segítenek bennünket abban, hogy ne essünk bele az anyagi lét óceánjába. You know? We don't want to end up back here. Nem akarunk újra itt kikötni. We don't want to go back off with our old friends and start doing all of the things which we may have been doing in the past. Nem akarunk újra lelépni a régi barátainkkal, hogy ugyanazokat a régi szokásokat felvegyük, és olyan dolgokat csináljunk, amit már igazából nem akarunk. So what are these safety nets? Szóval mik ezek a biztonsági hálók? Like I said, there are many. Ahogy mondtam, van egy pár. One of them may be knowledge. Az egyik a tudás. Tudash. Yeah? So knowledge. Tudash. Knowledge reminds us that, okay, why am I practicing Krishna consciousness? Mindig emlékeztet bennünket, oké, miért gyakorlom én a Krishna tudatot? What is this practice all about? Miről szól ez a gyakorlat? What is my purpose here? Mi itt a célom? I'm a spirit soul and I'm a servant of Krishna. Lelki lélek vagyok, Krishnának a szolgája. I've been down there in the material ocean so many times. Az anyagi lét óceánjába már annyit úsztam. Brahmanda Brahmite Kauna Bhagyavana Jeev Guru Krishna Prasade Pai Bhakti Lata Bij Shri Siddhanatai Vijay Guranga Ki Jai, Shri Siddhanatai Vijay Guranga Ki Jai, Shri Siddhanatai Vijay Guranga Ki Jai. I don't want to go back there again. Nem akarok újra visszaesni, I want to make sure that I stay, so this knowledge is very powerful. hanem meg akarok győződni arról, hogy itt maradok, mert ez a tudás nagyon erős. But if one isn't feeling very philosophical, De hogyha az ember nem érzi magát túlságosan filozófikai belátottságúnak, if all of the knowledge and the wisdom goes out of the window because the emotions have taken over, hogyha a tudás és az intelligencia csak kiröpül az ablakon, mert az érzelmek átveszik az you irányítást, can't think straight, nem tudsz szilárdan vagy egyenesen gondolkozni, then there are vows which we take. akkor vannak fogadalmak, amiket teszünk. Fogadalmak. Yeah? Vows which we take, which give us that strength. Fogadalmak, amelyek adják ezt az erőt. Yeah? To remind us, okay, at the end of the day, I vowed for this. Ami mondja, hogy jó, hát végső soron én megfogadtam ezt a dolgot. Those vows act as a safety net. Ezek a fogadalmak úgy működnek, mint biztonsági hálók. In front of the Vaishnavas, in front of the fire, in front of my spiritual master, I made vows. A vajsnavák színe előtt, a tűz előtt, a lelki tanítómesterem előtt fogadalmat tettem. And they give us a strength És ezek adnak erőt, to reject the temptations. hogy visszautasítsuk a kísértéseket. To say, no, I'm not going to give in. Hogy azt tudjuk mondani, hogy nem fogok engedni. So it's not necessarily based on knowledge, it's that determination that comes from that formal ceremony. Ez nem feltétlenül tudásból fakad, hanem abból a formális ceremóniából meg tud nyilvánulni egy erő. In the past, there weren't vows in the same way that we take them. A régmúltban nem voltak fogadalmak olyan formában, ahogy azt mi csináljuk most. We make a song and a dance about it because it creates an impression on the conditioned soul. Mi azért csináljuk úgy, ahogy csináljuk, mert ez egy lenyomatot hoz létre a feltételekhez kötött léleknek a tudatában. It creates an impression. Egy lenyomatot alakít ki. This is important. Ez fontos. Shukadev Goswami starts instructing Parikshit Maharaj. Sukadeva Goswami utasításokat ad Parikshit Maharaj. Parikshit Maharaj accepts him as his spiritual master. Parikshit Maharaj elfogadja őt lelki tanítómestereként. Initiation takes place there and then. Megtörténik az avatás ott és akkor. There's no ceremony, Nincsen ceremónia, there's no vows, nincs fogadalomtétel. it's just natural.
Ez csak egy természetes dolog. Actually, I was just speaking to one devotee yesterday in India. Tegnap beszéltem egy baktával Indiából. And he was speaking about a particular spiritual master who was in Orissa giving initiations. Beszélt egy konkrét személyről, egy lelki tanítómesterről, aki Orisszában adott avatást. In ISKCON. Az ISKCON-on belül. And he went to a village and he initiated 75 devotees. Elment egy faluba és felavatott 75 baktát. Or a few villages in Orissa, I'm not sure on the details. Lehet, hogy több falu is volt, a részletekről nem vagyok tudatos. And it came to the point where they had to make the vows. És akkor eljött az avatási ceremóniának az a pillanat, amikor fogadalmat kellett tenniük. And all of these villages, they were just so shocked and uncomfortable with these vows. Ezek a falubéliek akkor így meg voltak döbbenve, és nagyon kényelmetlenül érezték magukat, amikor fogadalmat kellett tenniük. Number one, they would never even think of doing any of these things. Először is, hogy még meg sem fordult a fejükbe, hogy bármilyen dolgot csináljanak. And then number two, to be forced to say it. De hogy arra kényszerítsék őket, hogy ezt így kimondják, it just seemed ridiculous to them. Számukra ez nagyon nevetségesnek hangzott. But more than ridiculous, it just seemed, especially the women, they were just so uncomfortable. De hogy azon túl, hogy nevetséges, akkor nagyon kellemetlenné tette a helyzetet, főleg a hölgyek számára. If you think of the archetypal Vedic woman in a village, hogyha belegondolunk, hogy milyen volt egy védikus faluban a női archetípus, she's surrounded by men, akiket férfiak vesznek körbe, in front of her spiritual master, lelki tanítómestere előtt, to say the word gambling, hogy csak kimondja azt a szót, hogy szerencsejáték, just the word, csak maga a szó, is like super uncomfortable. Ez elképzelhetetlenül kellemetlen. Worse, alcohol. To mention the word alcohol. Hogy egyáltalán kimondani ezt a szót, hogy alkohol. In front of all of these men, in front of my spiritual master. Ezek előtt a férfiak előtt, a lelki tanítómester előtt kimondani ezeket a szavakat. And then what the spiritual master did was that for the fourth reg, no illicit sex, he changed the wording because they would not say that word. És a negyedik szabállyal kapcsolatban a lelki tanítómester azt csinálta, hogy megváltoztatta a szavakat a fogadalomban, mert nem mondták volna ki. So it was just adjusted, and in Orion it was just a very kind of, no contact with any other man. That was what was said. Ugye azt kellett mondaniuk, hogy akkor nincs kapcsolat semmilyen más férfival. So just very interesting how the vows are understood in different cultures. Nagyon érdekes, hogy a fogadalmakra különböző kultúrák hogyan tekintenek. And for those, but the reason we have it is to create this impression. This is important. Az oka annak, hogy nekünk van ez, mert ez teremt egy lenyomatot a tudatban. These four things will create a big obstacle in your journey to advancement in Krishna consciousness. Ez a 4 dolog nagy akadályt fog jelenteni a Krishnához visszavezető úton. And therefore there is a vow that I will cut these out of my life. Ezért van a fogadalom, amiben az ember megfogadja, hogy ezt a 4 dolgot kizárja az életéből. So they give a certain strength. Ezek adnak egyfajta erőt. Another safety net in our spiritual lives which stop us from falling all the way down. És akkor van még egy biztonsági háló, ami megakadályoz bennünket a lelki életünkben a leeséstől. Mi ez? Sangha, association. Ez pedig a szanga vagy a társulás. It gives us strength. Adja az erőt. When I was at university, I think I was mentioning this last week. Azt hiszem, hogy a múlt héten említettem ezt a példát, amikor egyetemre jártam. There was one devotee, there was one other person who was practicing Krishna consciousness. Akkor volt egy másik bakta, egy valaki, aki gyakorolta a Krishna tudatot. And when I was feeling uninspired, he would lift me up. És amikor nem éreztem magam inspiráltnak, akkor ő volt az, aki felemelt. And when he was feeling uninspired, then I would help try to lift him up. És amikor neki ment el a kedve a Krishna tudattól, akkor én próbáltam neki segíteni. That association was vital, so powerful. Ez a fajta társulás, ez nagyon erős volt, és élet-halál kérdés volt. And it acts as a safety net in our spiritual life. És úgy működik, mint egyfajta biztonsági háló a lelki életünkben. We need at least one person in our lives who we can really reveal our minds to.
Kell, hogy legyen legalább egy olyan ember a lelki életünkben, akinek őszintén fel tudjuk tárni a szívünket. Someone we can be honest with, someone who we can really, who won't judge us and who will give us good advice. Valaki, akivel tényleg tudunk őszinték lenni, valaki, aki nem fog bennünket megítélni, és valóban jó tanácsokat tud adni. Once there was a devotee and he left the circle of devotees. Volt egyszer egy bakta, aki elhagyta a bakták társaságát, And Prabhupada came to the temple and he asked, "Where's this devotee? I haven't seen him this time. Last time he was here." Prabhupád ment abba a templomba, és megkérdezte, hogy hol van ez és az a bakta, mert a múltkor, amikor itt voltam, még láttam őt. So then the devotee said, "Srila Prabhupada, he's blooped." És akkor mondták Prabhupádnak, hogy elhagyta a mozgalmat. And then Prabhupada said, "Bloop? What is this bloop?" És Prabhupád akkor kérdezte, hogy mi ez a bloop, ez egy angol hangutánzó szó, amikor a kavics beleesik a tóba, és akkor van egy ilyen csobbanás. So Prabhupada said, "What is this bloop? Have you heard of this word Prabhupada, bloop? It's in hallottatok már ezt a ISKCONism." kifejezést, hogy bloop? So then Prabhupada said, so then the devotee said, "Oh, Prabhupada, it's like, you know, when you have a stone and you throw it into a, I know you already said it, and you throw it into an ocean, and then it makes this sound, bloop." És akkor Prabhupádnak mondták, hogy hát Prabhupád ez az, amikor egy követ bedobsz a vízbe, és akkor ezt a csobbanó hangot lehet hallani. So Prabhupada, we use it when a devotee leaves and he goes back to the material ocean. Then we say he's blooped. És akkor ezt a kifejezést arra szoktuk használni, amikor egy bakta elhagyja a mozgalmat, és visszaesik, visszaugrik az anyagi lét óceánjába, akkor csobbant. So then Prabhupada said, "Well, if he is blooped, then he's blooped." If he's blooped, then he's blooped. Hogyha csobbant, akkor csobbant. So from that day on, bloop became an official word in ISKCON. És attól a naptól kezdve ez a kifejezés hivatalossá vált az ISKCON-ban. We do not want to bloop. Mi nem akarunk csobbanni. There is semi-blooping also. Van ilyen félcsobbanás is. I'm making up my own terminology here. Én most saját kifejezéseket alkotok itt éppen. Point is that we don't want to be in no man's land in Krishna consciousness. De a fő dolog, hogy nem akarunk a senki földjén lenni a Krishna tudaton belül. There's two armies and they're shooting at each other. Van két hadsereg, akik egymásra lőnek. No man's land is a space in between. A senki földje az a két hadsereg közötti terület. You're either going to be shot by this one or you're going to be shot by this one. Vagy az egyik fog lelőni, vagy a másik. It's a very uncomfortable position to be in. Ez egy nagyon kényelmetlen, vagy kellemetlen pozíció, ahol az ember tartózkodhat. The ideal is if we learn to practice Krishna consciousness in a way where we are dedicated to Krishna. Az az elképzelés, hogy az megfelel, amikor meg tudjuk tanulni, úgy gyakorolni a Krishna tudatot, hogy elkötelezettek vagyunk Krishna felé. And a careful analysis of our life leads to a very focused road back to Krishna. És hogyha körültekintően analizáljuk, vagy tervezzük az életünket, akkor egy olyan útra tudunk menni, ami visszavezet bennünket Krishnához. Where we can really mold our lives so that everything is related to Krishna and helps us to develop this taste. Akkor ilyen módon úgy tudjuk alakítani az életünket, hogy az életünk minden aspektusa kapcsolatban van Krishnával, hogy valahogy ki tudjon fejlődni ez az íz. So there are two main things which we should take away from this. Ebből az egészből két dolgot kell nagyon megtanulnunk. The first is that we have to invest in the various safety nets. Az egyik az, hogy be kell fektetnünk ezekbe a különböző védőhálókba. In case we get shaky, these things protect us. Hogyha meginognánk, akkor ezek a dolgok fognak bennünket megmenteni. It can happen to any conditioned soul. Ami bármelyik feltételekhez kötött lélekkel megtörténhet. And from one perspective up to bhava, you're still, I mean, this is what the story is telling us. You are still fallible. És ugye a történet erről szól, hogy egészen a báva szinten még az ember el tud bukni. And the second thing we learn is that we have to work on developing taste in spiritual life. A másik dolog, amit meg kell tanulnunk, hogy a lelki életben kell dolgoznunk azon, hogy kifejlődjön bennünk az íz.
It's so much better to practice spiritual life when we have some desire to do it. Annyival jobb úgy gyakorolni a lelki életet, amikor van vágyunk arra, hogy csináljuk. Spiritual life should not be like pulling teeth. A lelki életgyakorlás nem szabad, hogy olyan legyen, mint amikor az embernek húzzák a fogát. Krishna says, Susukam Kartam Avyayam is joyfully performed. Krishna mondja, hogy Susukham Kartum Avyayam örömmel végezhető. We have to analyze and see, how can I get some taste? How can I develop desire? And how do I make sure that whatever I'm building up doesn't get sapped? Szóval valahogy meg kell győződnünk arról, hogy van ízünk a Krishna tudat gyakorlásába, és arról is, hogy amit már elértünk, azt nem veszik el tőlünk, vagy nem vész el. How to develop taste? Hogyan tudunk ízt kifejleszteni? Quick reflection. Egy gyors kitekintés. We have to be attentive in spiritual life. Ugye fontos, hogy figyelmesek legyünk a lelki életünkben. I cannot express enough how important attention, focus is. Nem tudom elégszer hangsúlyozni, hogy a fókusz vagy a figyelem milyen jelentőségteljes a Krishna tudatban. Really controlling the mind. Úgy igazából kontrollálni az elmét. We have to hear the holy name. Hallanunk kell a szent nevet. We have to be present when we're hearing Bhagavatam. Jelen kell lennünk, amikor halljuk a Bhagavatamot. Attention leads to attraction. A figyelem vonzódáshoz vezet. When you're attentive, Krishna reciprocates. Amikor figyelsz, akkor Krishna viszonozni fog. It's a science, it's not a personal experience, this is a science, it works for everyone. Ez nem csak egy személyes tapasztalat, hanem egy tudomány, ami mindenkinek működik. When you're attentive, you develop some connection. Amikor odafigyelsz, akkor alakul valamilyen kapcsolat. And naturally, when we're experiencing some reciprocation, some taste, you develop attachment. És persze, amikor az ember tapasztalja a viszonzást, tapasztalja a kapcsolatot, akkor kialakul a ragaszkodás. The opposite is also true. De ennek az ellentéte is igaz. If you find yourself distracted in your spiritual endeavors, hogyha valaki elveszíti a fókuszát, vagy elterelődik a figyelm. If the mind is wandering to a million, you sit down to chant your japa, and the mind starts wandering to a million different places. De hogyha az van, hogy az ember leül japázni, és az elme csak megy mindenhová. That's universal parikram starts. Elkezdődik az univerzális parikrám. Then naturally, what do you expect? Disinterest develops. Akkor mit lehet elvárni? Ez egy természetes dolog, hogy kialakul az érdektelenség. You become, as a habit, you become more and more disinterested in spiritual practice. Szokássá válik az, hogy egyre kevésbé érdekel a lelki élet. And then over time, if you're not getting any taste, then what do? You disengage from the process. És idővel, hogyha az ember nem tapasztal semmilyen ízt, akkor mit fog csinálni? Elvágja a kapcsolatát, vagy megszünteti a kapcsolatát a lelki gyakorlatokkal, lelki élettel. I see some people, they don't do the last step. Látok néhány embert, akik az utolsó lépést már nem teszik meg. They're very dutiful by nature. Mert nagyon olyan a természetük, hogy nagyon kötelességtudóak. Once they start doing something, they won't let go. Amikor elkezdenek valamit, akkor azt már nem adják fel. They're distracted. Már nem figyelnek oda. In their heart of hearts, they're disinterested. És a szívükben igazából jelen van az érdektelenség. But they don't stop practicing. De nem hagyják abba a gyakorlást. That also happens. Ez is meg tud történni. It's laudable in one sense. It's laudable that they don't stop. Dicséretes bizonyos értelemben, hogy nem hagyják abba. But it's not progressive spiritual life. De ez nem a progresszív lelki élet. They're robbing themselves of the experience of Krishna consciousness and making tangible advancement still. Megfosztják magukat a Krishna tudat megtapasztalásától, ami a lelki életben való fejlődés valódi záloga. The real approach, attention leads to attraction, leads to attachment. Ugye ez a fő, tehát így kell lennie a megközelítésünknek, hogy a figyelem vonzódáshoz és a vonzódás ragaszkodáshoz vezet. So when you're chanting,
When you're chanting, amikor japázol, when you're reading, amikor olvasol, when you're associating with devotees, amikor baktákkal when társulsz, you're doing your deity worship, amikor murtit imádsz, when you are practicing your acts of devotion, amikor az odaadásnak a tetteit gyakorlod. ask yourself, am I doing this with attention or am I doing it with distraction? Akkor tegyetek fel magatoknak a kérdést, hogy mindezt figyelemmel csinálom, vagy pedig nem figyelek oda. And if you find that your chanting, is it going up or is it going down in terms of quality? És hogyha azt tapasztaljátok, hogy a japázásotok minőség tekintetében fölle megy, Am I finding my association is nourishing me or sapping my energies? vagy hogy a társulás az igazából táplál engem, vagy csak így leszív, You can track it back. You can see, okay, if I'm going up, then I must be being attentive. If I'm going down, then it's because I am distracted. Szóval ezt ki lehet nyomozni, hogy mi ennek az oka, hogyha kapok ízt, vagy érzek kapcsolódást, akkor az azért, mert odafigyeltem, hogyha nem, akkor pedig az a figyelem hiánya miatt alakul. Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, Pada Sevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam, Sakyam, Atmanvedanam, the 9 process of devotion. Rupa Goswami says, just a little attachment for any one of these can bring about bhava in the heart of the living entity. Rupa Goswami azt mondja, hogy az odaadó szolgálat 9 folyamatához való parányi ragaszkodás az embert akkor fel tudja emelni a bávának a szintjére. They're so powerful, these processes. Ezek a folyamatok hihetetlen potenciálisak. So live. Nagyon élőek. Dripping with nectar. Csöpög belőlük a nektár. And still we see devotees become slack and they disengage with the process. De még mindig láthatjuk, amikor a bakták elhanyagolják, és végül feladják a folyamatot. One of the main keys is, are we practicing with attention or distraction? És az egyik kulcsa ennek, hogy miként gyakorlunk, figyelemmel, vagy nem figyelünk oda. What's the second key? Can anyone think what a second thing is which can potentially sap our energy in Krishna consciousness? Ez az első kulcs, de hogy van-e ötletetek arra, hogy mi lehet egy második kulcs tényező, ami így meg tud bennünket fosztani a Krishna tudatunktól? A second thing which really takes our inspiration away. A második dolog, ami igazából megfoszt bennünket az inspirációtól. Yes. Yes. Number 1, aparads. Aparádok. Offending devotees. Megsérteni baktákat. These 2 things are the biggest dangers for the aspiring devotee. Ez a 2 dolog a legnagyobb veszély egy törekvő bakta számára. Number 1, inattention. Az egyes számú veszély ez a figyelmetlenség. Number 2, gossip about devotees. A második pedig a baktákról való pletykálás. Offending devotees. Megsérteni baktákat. Dangerous stuff. Ezek veszélyes dolgok. But I won't go into it now because we have a lot more to discuss. Nem fogok ebbe jobban belemenni, mert van egy csomó minden, amit mi meg kell beszélni. But we have to be very, very careful of this. De nagyon óvatosnak kell lennünk ezzel. And those who like to backbite, we should stay away from them like the plague. Backbite? Plecska. És hogyha valaki szeret pletykálni, akkor tőlük tartsunk távolságot, mint hogyha leplások lennének. Okay. So, Bharat Maharaj, the great king Bharat, Varsha was named after him. Ugye akkor Bharat Maharaj a nagy király olyannyira, hogy Bharata Varsát róla nevezték el. He goes from hero to 0. Hősből 0 lesz. He's a deer. Egy őzike. Terrible. Borzasztó. What a fool. Mekkora ostoba. What can a deer do? Mit tud csinálni egy őz? Can't chant japa. Nem tud japázni. Imagine a deer chanting japa. Csak képzeljétek el egy japázó őzet. Can't study Bhagavatam. Nem tudja tanulmányozni a Bhagavatamot. Can't really contemplate the Lord. Igazából nem tud az Úrra gondolni. Doesn't have the capacity. Nincs meg az a kapacitás, képesség.
But Bharat Maharaj, this great exalted devotee, ends up in the body of a deer. És Bharat Maharaj, ez a nagy emelkedett személyiség, ez a hatalmas bakta, kikötött egy győztestben. But Krishna is very, very merciful. De Krishna, ő nagyon kegyes. He wants to help. Akar segíteni. Bharat Maharaj was coming to him, getting so close. Bharat Maharaj csak így közeledett hozzá, és már nagyon közel volt. Śrīmad-Bhāgavatam describes how Krishna is waiting for the living entity to turn towards him. A Śrīmad-Bhāgavatam leírja, hogy Krishna hogyan várja a lelkeket, ahogy közelednek hozzá. And he's looking for you and you and you and you and even me. He's looking, saying, when's he going to come? És akkor így figyeli, hogy te és még igazából én is, hogy akkor mikor fogunk menni. And he's waiting and waiting and waiting. És csak vár és vár és vár. And when we start to come towards him, then he's so happy, so excited. És amikor elkezdünk felé közelíteni, akkor nagyon boldog és izgatott. Bharat Maharaj gets so close and at the very end he turns away. Bharat Maharaj hihetetlen közel megy Krishnához, és a legvégén akkor elkanyarodik. So Krishna sees that. So Krishna látja ezt. He sees the endeavor, he appreciates it. Krishna látja a törekvést, és értékeli ezt. He's very, very kind. Nagyon kegyes. So he says, okay, let me help this guy out. És akkor gondolta, jó, hát akkor hadd segítsek neki. So he gives this deer the memory. És akkor ennek az őznek megadja az emlékezés képességét. Prabhupada describes his jati smara, he could remember his previous life. Jati smara az azt jelenti, hogy képes arra, hogy emlékezzen korábbi életeit. He remembered, I was Bharat Maharaj. Vagy emlékezett rá, hogy én Bharat Maharaj voltam. I was so close to perfection. Olyan közel jártam a tökéletességhez. But now I've ended up here. Most pedig itt kötöttem ki. I have to get into another body which is more conducive for spiritual life. Muszáj, hogy szerezzek egy olyan testet, ami sokkal kedvezőbb körülményt jelent a lelki élet gyakorlásához. So this deer lived a very reserved life. Ez az őzike egy nagyon visszafogott életet élt. Bharat Maharaj was like a sannyasi deer. Bharat Maharaj olyan volt, mint egy szanyászi őz. Not one of the ISKCON sannyasis who has to engage with the world so much, but a really reserved, reclusive sannyasi deer. Nem olyan szanyászi, mint az ISKCON szanyászik, akiknek bele kell folyni néha világi dolgokba, hanem ő igazából egy elhatárolódott, nagyon visszafogott életet élő szanyászi őz volt. Very afraid of any type of material affection. Mindenfajta anyagi vonzalomtól nagyon félt. Material infection. Vagy anyagi fertőzéstől, szennyeződéstől. He finished his life as the deer. Vége lett az őz életének. And then, next life he became Jada Bharat. Következő életében pedig Jada Bharat lett belőle. Life number 3. Ez volt a harmadik élet. Interesting, he was a brahmana. Nagyon érdekes, hogy brahmana volt. He remembered his previous 2 lives. Emlékezett korábbi 2 életére. He thought to himself, I'm on my 3rd life, and we have a phrase in English, 3rd time lucky. És így emlékezett az előző életére, és akkor gondolta, hogy oké, most vagyok ez a harmadik élet, és angolul van egy ilyen kifejezés, hogy harmadszor is szerencsés. So he thought, okay, I have to live a very careful life. És akkor gondolta, hogy jó, most nagyon óvatos életet kell élnem. I can't take any risks. Nem vállalhatok semmilyen kockázatot. He lived in a very aloof way. Egy nagyon elkülönült módon élt. And he basically feigned himself, he just pretended to be deaf and dumb. Igazából azt tette, mint hogyha süket lenne és néma. His father really tried to teach him so many things. Az apja rengeteg dolgot akart neki megtanítani. Social etiquettes and norms. A társadalmi szokásokat és normákat. How to develop friendships and, all of those. Hogyan lehet barátokra szert tenni és hasonló dolgokat. How to function in the world, how to be effective, how to study and learn, grow. Hogy hogyan lehet hatékonnyá válni a világban, hogyan lehet tanulni, fejlődni. He tried to teach him dharma, spiritual rituals. Próbálta neki megtanítani a dharmának az elveit, a szertartásokat. Jada Bharat pretended to understand nothing. Jada Bharat pedig úgy tett, mintha semmit nem értene az egészből. He did not want to engage with the world. Nem akart kapcsolódni semmilyen módon a világhoz. He was like an avaduta. Olyan volt, mint egy avaduta. So many people disrespected him. Emiatt sokan tiszteletlenül bántak vele.
But he was ready to endure anything De kész volt arra, hogy bármit elviseljen. because he had his goal in mind. Mert az elméjében, a tudatában ott volt egy cél. When you have a goal, you will endure anything. If you're really determined, you'll endure anything to achieve that goal. Hogyha valakinek igazából van egy célja, akkor képes arra, hogy bármit kibírjon annak a célnak az elérése We see érdekében. this, for example, a prime example is during the Prabhupada Marathon. Ugye itt egy nagyon élő példa a Srila Prabhupada maraton. You know, devotees who have taken part, who took part recently, you experience, you go through so many difficulties, trials and tribulations. Ugye bakták tudják, hogy egy maraton során az ember annyi megpróbáltatással és nehézséggel kell, hogy szembenézzen. Why do you do it? De miért csinálod? Because you have a goal in mind and you'll do anything to reach that goal. Mert az embernek van egy célja, és az ember kész bármit megtenni ennek a célnak az elérése So érdekében. devotees wanted to distribute Bhagavatam sets. A bakták akartak Bhagavatam szetteket osztani. The prayer, the energy, the endeavors that go in to get the Bhagavatam set there, scour people and find a candidate. Ugye ez az energia, az az erőfeszítés, hogy ezek a szettek eljussanak emberekhez, hogy kiszúrjuk azokat, akik lelkesek lennének egy ilyen szettet vásárolni. It's intense. Ez nagyon intenzív. But you have a goal in mind. De akkor ott van egy cél a tudatban. We have to have a goal in mind in our spiritual lives. Kell, hogy a lelki életünkben, a szívünkben, vagy az elménkben legyen egy cél. The goal is prema. A cél az a préma. Bhava is not enough, obviously. A báva az egyértelmű, hogy nem elég. But at the same time, there need to be intermediate goals also. Ugyanakkor kell, hogy legyenek közbűnső, vagy közbelső célok is. A good goal is, how can I become attentive in my chanting? Egy jó cél például az, hogy hogyan lehetek figyelmes a dzsapázásomban. How can I study Bhagavatam? Hogyan tudom tanulmányozni a Bhagavatam? Complete all 12 cantos. Mind a 12 éneket. Reading, studying. Olvasni, tanulni. So how can I learn Pujari service? Hogyan tudom megtanulni a pujári szolgálatokat? So we should have spiritual goals, as we were saying earlier. Kell, hogy legyenek lelki céljaink, ahogy korábban mondtam. Bharat had this goal. I have to go back in this life. Bharatnak volt ez a célja, hogy ebben az életemben vissza kell, hogy menjek. Yeah. So when his father died, amikor az apja elhagyta a testét, then he had brothers. voltak testvérei, And those brothers, they were quite callous, és heartless. ezek a testvérek elég kegyetlenek voltak. They began to blaspheme him, Elkezdték szidalmazni. make fun of him. Viccet csináltak belőle. They were exploiting him. Kihasználták. They used to make him do all of the things no one else wanted to do. Minden olyan dolgot megcsináltattak vele, amit senki nem akar elvégezni. Bharat was stout and strong. He was physically very... Bharat fizikailag nagyon erős, kemény kötésű volt. So, yeah, they used to make him do all the manual work. És mindenfajta kétkezi munkát vele csináltattak. One day they sent him to the field to be a scarecrow. They sent him to the field to be a scarecrow. Scarecrow? Oké. Igen, egyik nap kiküldték a mezőre, hogy ő legyen a madári esztő, vagy a csősz. And he was there being a scarecrow. És akkor madári esztőt kellett alakítania. Yeah, and at that time there was some dacoits who came. És akkor voltak banditák, akik akkor érkeztek arra a területre. And actually they were worshippers of Kali, goddess Kali. Kali istennőnek voltak az imádói. And they do human sacrifices. Ők emberi áldozatokat mutatnak be. So the human sacrifice that they had turned out, I think he ran away. De azt hiszem, hogy elszaladt. So then they were looking for a replacement. Elszaladt az emberi áldozatuk, akit be akartak mutatni áldozatként, és akkor kerestek valakit a helyében. And they came across Bharat. És pont belebotlottak Bharatba. And they saw that he was very stout and strong. És látták, hogy nagyon erős és jó kötésű volt. And they thought that he would be a good specimen to offer to their goddess Kali. És azt gondolták, hogy na, ő egy jó alany, akit fel tudunk ajánlani Kali istennőnek. So they took him along.
to their place of sacrifice. Magukkal vitték az áldozati helyre. And they were very happy with Nagyon themselves. boldogok voltak They magukkal. thought, okay, this is going to be a good offering. Goddess Kali will be pleased with us and she will fulfill all of our desires. Gondolták, hogy ez egy gyönyörű felajánlás lesz, Kali istennő elégedetté válik velünk, és akkor teljesíti minden anyagi vágyunkat. They were just about to cut Jada-Bharat's head off. És már ott tartottak, pont ott tartottak, hogy levágják Jada-Bharatnak a fejét, And then suddenly the goddess Kali came out from the murti. és a murtiból hirtelen előlépett Kali istennő. She's intense. Hát ő elég intenzív, And she has swords and all sorts of other weapons. vannak kardjai és mindenfajta más fegyvere, And she killed all of these dacoits, és az összes banditát elpusztította. so-called Kali worshippers. Úgynevezett Kali imádókat. She killed all of her devotees Megölt az összes baktáját. in order to protect the real devotee, Jada-Bharat. Annak érdekében, hogy megvédelmezze az igazi baktát Jada-Bharat. Because ultimately all of the demigods, who are they servants of? They're servants of Krishna. Mert végső soron minden félisten Krishnának a szolgája. So Jada-Bharat was serving, worshipping Krishna. Jada-Bharat ő Krishnát imádta. And, or Vishnu, same. So then Kali's duty is to protect, to devote her their peers. És ugye végső soron Krishnát, Vishnut imádta, és Kali istennőnek végső soron az a kötelessége, hogy megvédje. So in this way, Jada-Bharat was saved. Ilyen módon Jada-Bharat megmenekült. I'm going quite fast. There's so much detail. Elég gyorsan haladok, itt elég sok részlet lenne. Yeah. Next, we hear about, this is starting with chapter 10. Ez a következő, azt hiszem, hogy ez a 10-es fejezetnél kezdődik. So there's a king called Rahugana. Van egy király, akit Rahuganának hívnak. And Rahugana is, he's going from one place to another and he has a palanquin. Rahugana király megy egyik helyről a másikra, és van egy gyaloghintója. He's a very powerful, influential king. Ő egy nagyon befolyásos és nagy király. They needed a fourth person to help carry the palanquin. Szükségük volt egy negyedik személyre, aki segít vinni a gyaloghintót. And they came across Jada-Bharat. És meglátták Jada-Bharatot. Again, he was stout and strong. Ugye nagyon kemény kötésű, erős kinézetű személy volt. So they thought he would be a good fourth man. És gondolták, hogy na, ő egy jó negyedik ember. So he started to carry the palanquin. És akkor elkezdte vinni a gyaloghintót. But Jada-Bharat, he was a devotee. De Jada-Bharat egy bakta volt, And he was so compassionate. He was very concerned about killing the ants on the floor. de nagyon együttérző volt, és nagyon aggódott amiatt, hogy a gyaloghintó cipelése közben rálép a hangyákra a földön. So as they were walking, he just kept looking on the floor and trying to avoid the ants. És amikor így mentek a hintóval, akkor így nézte a földet, és így próbálta kerülgetni a hangyákat, hogy rálépjen. Stopping, starting, going here, going there. Ugye volt, hogy megállt, újraindult, irányt váltott. And all of the other carriers were getting frustrated. És a másik három gyaloghintó hordozó elkezdett egyre jobban kibukni. And most of all, Rahugana was getting really frustrated because the ride was very bumpy. De leginkább Rahugana kezdett kikelni magából, mert így nagyon rázós volt az útja. So Rahugana started to get more and more angry. Rahugana egyre dühösebb lett, At a certain point, he wasn't going to tolerate it any longer. és így ponton nem volt hajlandó tovább tűrtöztetni, vagy tolerálni ezt a dolgot. So he started shouting at this foolish servant. Elkezdett kiabálni ezzel az ostoba szolgával. What are you doing, you fool? Mit csinálsz, te ostoba? Walk straight. Egyenesen menjél. And Jada-Bharat said, I'm trying to avoid the ants. It's important. Jada-Bharat pedig mondta, hogy hát próbálom kerülgetni a hangyákat, ez fontos dolog. I don't care about the ants. It should be smooth, my ride. Nem érdekelnek a hangyák, csak legyen sima az utam. So in that way, they ended up in a bit of a clash. És ilyen módon akkor elkezdtek vitatkozni. Yeah, he said, my body's old. I need to have a smooth ride here. Nekem idős testem van, kell, hogy sima legyen az út, ne legyen zögykölődés. So then Jada-Bharat got philosophical. És akkor Jada-Bharat belement a filozófiába. He said, you're not this body anyway. Mondta, hogy igazából te nem ez a test vagy, You're spirit soul. hanem szellemi lélek.
Yeah, this body is just a temporary vehicle. Ez a test igazából csak egy átmeneti jármű. Don't take it so seriously. Ne vedd túl komolyan. Actually, yeah, we're much beyond this body. We're the soul. Become conscious of your soul. Igazából mi tényleg sokkal többek vagyunk, mint ez a test, főleg amikor az ember rájön arra, hogy mit jelent léleknek. Rahugana said, "Who are you trying to teach me some hocus pocus knowledge?" Rahugana pedig mondta neki, hogy ki vagy te, hogy itt engem valami hókusz-pókusz tudásra próbálsz tanítani. You're living, but you're like a dead body. Olyan vagy, mint egy élőlény, de igazából csak egy halott test vagy. You're a stupid fool. You don't know how to engage with people. Egy ostoba ember vagy, azt se tudod, hogy kapcsolódj más emberekhez. And then Jada Bharat said, actually, everyone's dead. Jada Bharat pedig mondta, hogy igazából mindenki halott. This body is just matter. Ez a test igazából csak anyag. No real life. Nincs benne valódi élet. The soul is what gives life to this body. In reality, we're the soul. A lélek az, ami lelket önt, vagy életet ad a testnek, és mi igazából lelkek vagyunk. The body is just a machine. A test az igazából csak egy gépezet. So Rahugana was really angry, and Jada Bharat was just responding to him with philosophy. Rahugana nagyon dühös volt, Jada Bharat pedig csak filozófiával válaszolgatott a kérdéseire. So Rahugana started to get frustrated with this guy. Rahugana egyre frusztráltabb lett Jada Bharattól. And he was supposed to be some dumb, stupid, man, but he was so philosophical. Elvileg neki egy ostoba, semmire kellőnek kellett volna lennie, de közben meg nagyon filozófikus dolgokat mondott. So then Jada Bharat said, if I'm a self-satisfied person, then you punishing me, whatever way you're going to punish me, it has no meaning. It doesn't have any bearing on my life. Mondta Jada Bharat, hogy ha én egy önmagamban elégedett személy vagyok, akkor bármilyen büntetést is találsz ki a számomra, az nekem nem fog semmit jelenteni az életemben. And if you do decide to punish me, and I'm a useless man, then again I'm useless, so it won't have any effect. De és hogyha tényleg úgy döntesz, hogy megbüntetsz, és én egy haszontalan ember vagyok, akkor annak úgy sincs semmilyen hatása. So whatever you say, it'll be ineffective. Szóval bármit is mondasz, annak nem lesz hatása. So you may as well be quiet and listen to what I have to say to you. Szóval inkább akkor maradj csöndbe, és próbáld meghallani, amit akarok neked mondani. Rahugana was tied into knots. Rahuganát ez úgy megkötözte. And he began to understand that actually this person has some real intelligence. És elkezdte érteni, hogy ennek a személynek, akivel szemben áll, valódi intelligencia van a birtokában. Rahugana put his ego to one side and he became open to hearing the instructions. Rahugana félretette a hamis egóját, és nyitottá vált arra, hogy halljon. Something in his heart said that this is a special soul. Valami a szívében azt súgta neki, hogy ez egy különleges lélek, akivel találkozott. So Rahugana humbled himself in front of Jada Bharat. Szóval Rahugana akkor meghódolt, vagy a hódolatát ajánlott egy Jada Bharatra. He was also just impressed by how Jada Bharat was just so peaceful. És az is nagyon lenyűgözte, hogy Jada Bharat mennyire békés volt. He wasn't disturbed by the shouting and the insults. Egyáltalán nem zavarta meg az, hogy kiabált vele, vagy hogy inzultálta. So he was open to learning from this brahmana. Készé vált arra, hogy tanuljon ettől a brahmanától. So this is the power of a saintly person. Ez egy szent embernek az ereje. It speaks volumes. It speaks volumes. A person's character is sokat elárul róla, tehát hogy magáért beszél a viselkedése. A person's character is such a powerful thing. Az embernek a jelleme, akkor magáért beszél, vagy akkor az egy nagyon, nagyon erős dolog. By the power of their spirituality, they're able to humble even the proudest person. A jellemükkel, vagy a viselkedésükkel a legbüszkébb embert nagyon alázatossá tudják tenni. So Jada Bharat starts to instruct Rahugana. Jada Bharat elkezdi Rahuganát tanítani. They speak about the mind. Az elméről beszélgetnek. Yeah, it's a very relevant topic. Egy nagyon aktuális kérdés. With conditioned souls, we all have struggles with the mind. Feltételekhez kötött lélekként mindannyian küzdünk az elmével. He said that the main problem for pretty much everyone is this mind.
Azt mondja, hogy a fő probléma igazából majdnem mindenkinek az elme. There's a nice verse in the 11th canto of the Bhagavatam. A Śrīmad-Bhāgavatam 11. énekében van egy nagyon szép vers. It says, Nayam janome sukha dukkha hetur na devatatma griha karma kalaha mana param karanam amananti samsara chakram parivartayedyat. So it describes how everyone has problems in life. Ez leírja ez a vers azt, hogy mindenkinek vannak problémái az életében. He says there's happiness and there's distress in the world. Beszél arról, hogy van boldogság és boldogtalanság ebben a világban. What is the cause of this happiness? What is the cause of the distress? Mi a boldogságnak az oka, és mi a boldogtalanságnak az oka? So some people say it's the demigods. Vannak emberek, akik azt mondják, hogy a félistenek. Here it says no, it's not the demigods. De azt mondja, hogy nem a félisten. Because the demigods are, in charge of all, the rain and the sun and, everything. The demigods are in control. Mert ugye a félistenek irányítják az esőt, a szelet és minden más ilyen dolgot. Some people say griha. Griha means the planets. Vannak olyan emberek, akik azt mondják, hogy a grihák, azaz a bolygók határozzák meg. Sometimes devotees get very caught up with astrology. Van olyan helyzet, amikor bakták nagyon elmerülnek az asztrológia tanulmányozásában. And they live their lives based on their astrology. What do the planets say? Where are the planets right now? És akkor elkezdik az alapján élni az életüket, hogy mit mondanak a bolygók, vagy hol állnak a bolygók. Verse says no, it's not the planets. De mondja, nem a bolygók. Then some say karma is my previous activities. És akkor valaki mondja, hogy karma, vagy korábbi tettek. Pious deeds, impious deeds, they dictate what happens to me now. Jámbor tettek, vagy bűnös tettek, azok, amik meghatározzák azt, hogy mik történnek velem a jelenben. Verse says no, it's not the karma. De ez a vers azt mondja, hogy nem a karma. Then another option, kala, time. Akkor van még egy opció, hogy kála, vagy az idő. Yeah, time and tide wait for no man. Ugye az idő senki fiára sem vár. So yeah, it's just going to happen at some point. You're going to suffer at some point. It's just a matter of time. You're going to be happy at some point. It's just a matter of time. Ugye akkor fogsz szenvedni, és ez csak az idő kérdése, és lesz majd boldogságban is részed, ami szintén csak az időnek a kérdése. So it says it's not the demigods, it's not the planets, it's not your karma, it's not time. Ugye mondja, nem a félistenek, nem a bolygók, nem a karma, és nem az idő. Jai. So then what is it? De akkor micsoda? What is the cause of our problems? Mi a problémánknak az oka? This verse says, Mana, param karanam amananti, the mind is the number one problem. A mana, vagy az elme az elsődleges probléma. The mind is the key to all of our issues in life. Az életben minden problémánknak az elme az okozója. So we have to understand that controlling the mind is so important. Meg kell értenünk, mennyire fontos kontrollálnunk az elménket. Kaviraj Goswami says, Dvaita Badra Badra Gyan Sabha Mano Dharma, E Bala, E Manda, E Sabha Brahma. He says, this is good, this is bad, it's all an illusion. Sanatana Goswami mondja ezt a dolgot, hogy amire azt gondoljuk, hogy jó, azt gondoljuk, hogy rossz, ez igazából az egész illúzió. Sorry, Kaviraj Goswami says. Krishnadás Kaviraj Goswami mondja. It's all the mind. Mert ez mind az elme. It's all a religion of the mind. Ez mind az elmének a vallása. So we have to understand that the mind creates so many disturbances. Meg kell értenünk, hogy az elme rengeteg zavart okoz. Satisfaction. Elégedettség. Is such an important quality to develop. Ez egy olyan fontos tulajdonság, amire szert kell tennünk. To train the mind to be satisfied. Képezni az elménket arra, hogy mit jelent elégedetnek lenni. And there's a verse which talks about this, which I'm forgetting. Sada santushta manasa sarva shiva mayadisha sharkara kontakadibhi yadhopana padashivam. Yes. So training the mind, and it's a real training to make the mind satisfied with a certain set of circumstances. Ez igazi képzést igényel, hogy az elmét megtanítjuk arra, hogy az adott körülményekkel hogyan tudjon elégedett lenni. The nature of the conditioned mind in Kali Yuga especially is to always be unsteady, unsettled and negative.
Főleg a Kali Jugában az elmének az a természete, hogy ne legyen szilárd és folyamatosan elégedetlen legyen. We have to flip it around and train the mind to be satisfied with our circumstances. Ezt meg kell fordítani, és ki kell képezni az elmét arra, hogy legyen elégedett az adott körülményekkel. So Jada Bharat says, I'm teaching you all of these things and they're wonderful and they're important. Jada Bharat mondja, hogy én tanítom neked mindezeket a dolgokat, amelyek csodálatosak és annyira jók. However, De there's one key teaching that I have to give you that trumps, which is the most important thing of them all. De van egy olyan dolog, amire meg kell, hogy tanítsalak, és ez mindent felülír, ez a legfontosabb az összes közül. If you learn this, then you've got it all. Hogyha ezt megtanulod, akkor mindent fogsz tudni. There's good teachings, Vannak jó tanítások, there's great teachings, vannak jobb tanítások, and then this is the greatest of the great. This is the most important point out of everything. ez pedig a legfontosabb minden tanítás közül. Does anyone know what's coming? Tudja valaki, hogy milyen? Can anyone guess? Rahugana ejtette Yes, yes. So there's a beautiful verse. Van egy nagyon szép vers. Jada Bharat says this to Maharaj Rahugana. Jada Bharat mondja Rahugana Maharajnak a következő szavakat. Another one of those verses definitely worth learning. Ez egy olyan vers, amit szintén érdemes megtanulni. He says, Rahugana tapasana yati na chejya nirvapanad grihadva na chandasanaiva jalagni suryai vinamahat padara jobhishekam. So Prabhupada mentions this verse many, many times, especially the last line. Prabhupada nagyon sokszor ismétli ezt a verset, főleg kifejezetten az utolsó sorát. If you want perfection in your life, hogyha meg akarod kapni, vagy el akarod érni a tökéletességet az életedben, if you want satisfaction, hogyha szeretnéd az elégedettséget, if you want life's ultimate success, hogyha szeretnéd az életnek a végső sikerét, then you have to do tapasya. akkor tapasztyát kell végezned. No, Nem. tapasya is not good enough. A tapasztja nem elég önmagában. It's not by worship. És nem az imádat. It's not by taking sannyas. Ez nem azzal, hogy valaki szannyász fogadalmat It's tesz. not by undergoing some severe vows or austerities. És nem is az a lényeg, hogy valaki valami nagyon szigorú fogadalmakat vagy lemondásokat To végezzen. sit in the midday sun, Hogy a legerősebb napon üljön, or to go in the coldest of waters and bathe in the coldest of vagy waters. hogy a leghidegebb vizekben ülve meditáljon. None of these things are the real process for perfection. Ezek közül egyik folyamat sem vezet el igazából a tökéletességig. There's one thing which will lead to all perfection. De van egy dolog, ami minden tökéletességet megad. If you have all of these things, but you don't have this one thing, then you have nothing. Hogyha minden mással rendelkezel, de ez az egy dolog hiányzik az életedből, akkor igazából nincsen semmit. But if you have this one thing, then everything else is worth something. De hogyha ez az egy dolog megvan, akkor minden más értéket nyer. It's like you have 0, 0, 0, 0, 0, but you put a 1 at the front and all of those zeros have value. Ugye ez pont olyan, mint amikor azt mondjuk, hogy 0, 0, 0, 0, 0, hogyha az elejére raksz egy egyest, akkor azoknak a nulláknak jelentősége So van. what is that one thing? Szóval mi ez az egy dolog? Mahat Pada Raja, the dust from the lotus feet of a Mahabhagavata. Hogy egy Mahatnak, egy Mahabhagavatának a lábáról származó lótuszpor. Lótusz lábáról származó por. If you have the dust from the lotus feet of a Mahabhagavata, then you have everything. Hogyha egy Mahabhagavata lábáról, lótusz lábáról származó por a birtokodban van, akkor mindened van. This is the essence. Ez a lényeg. So this is very, very important. Ez nagyon fontos. In our lives, we have to find that personality. Az életünkben meg kell találnunk ezt a személyiséget. That person who's our guiding light. Egy olyan személy, aki a fákja láng az életünkben. There's another verse from the Mahabharata. Tarko pratishta shutayo vibhinna nasa vrishiryasya matam na bhinnam. Nasa vrishiryasya matam na bhinnam dharmasya tattvam nihitam guhayam mahajana ének dāsa pantha. So it says
There's so many arguments in the world, so many people have so many opinions. Ez a Mahabharatából egy idézet, hogy annyiféle érvelés van a világban, mindenkinek annyiféle ötlete vagy elképzelése van. And everyone will give you a different opinion. És mindenki adja a saját véleményét. He says if you have 9 rishis in a room, you'll get 10 opinions. Azt mondja, hogy ha van 9 rishi egy szobában, akkor 10 véleményt fognak mondani. You're not a rishi worth your salt if you don't have a different opinion to everyone else. Nem vagy rishi, nem érdemled meg ezt az elnevezést, hogy rishi, hogyha nincs mástól eltérő véleményed. Question is then how does someone, a simple individual, work out what to do, what not to do? Akkor a kérdés felmerül, hogy egy egyszerű egyén akkor hogyan jöjjön rá, hogy végső soron mi helyes és mi helytelen. Life can be so confusing. Az élet annyira összezavaró tud lenni. I was speaking to one devotee yesterday and he said, it's not good to spend too much time in the temple, you have to make sure that you have a career. Beszéltem tegnap egy baktával, és ő mondta nekem, hogy győződj meg róla, hogy nem töltesz túl sok időt a templomban, mert hogy kell, hogy legyen egy karriered. If these devotees don't have a degree to fall back on, then what will they do? If they don't have a degree, hogyha ezeknek a személyeknek akkor nincsen diplomájuk, akkor hogyha leesnek, akkor mit fognak csinálni? Anyway, so many different opinions. Do I get a degree? Do I not? Do I join the temple? Do I not? Do I do this? Do I do that? Minden esetre annyi érvelés van, hogy akkor szerezzek a diplomát, vagy se, beköltözzek a templomba, vagy se, annyi mindent lehet mondani. So this verse gives the answer. Ez a vers megadja a választ. Life's confusing. Az élet nagyon összezavaró. So many different people, so many different opinions. Annyi különféle ember, annyiféle vélemény. Dharmasya tattvam, the essence of truth, nihitam guhayam. Az eszenciája az igazságnak nem más. It's hidden. De ez guhyam, ez titkos, vagy rejtett. Where do you find it? Hol lehet megtalálni? If something's hidden, you want to know where do I find it? Where do I go? Hogyha valami el van rejtve, el van dugva, akkor hol találjuk azt meg? In a cave. Egy barlangban? Which cave? De milyen barlangban? Which cave do I go to? Where do I find it? Milyen barlangban menjek, hol találom? I want to know the truth. Akarom tudni az igazságot. I want light to be shone into my eyes. Om Jnanati Mirandasya. Szeretném, hogy ez a tudás fénye akkor beragyogja a szememet, ugye Om Jnanati Mirandasya. I want to know the correct path. Akarom tudni a helyes utat. It's in a cave. Ez egy barlangban van. Which cave? De milyen barlangban? Mahajana ének dāsa pantha. It's hidden in the cave-like hearts of the Mahajans, great souls. Ez el van rejtve, el van dugva a mahajanoknak, a nagy lelkeknek a szíve zugában, vagy a szívük barlangjában. And therefore a devotee has to find their own Mahajan. Ezért minden baktának meg kell találnia maga mahajanját. Once devotees are talking about the Mahajans, there's 12 Mahajans. Egyik baktával beszélgettünk a mahajanokról, 12 mahajana van. And then they said to Prabhupada, you're the 13th Mahajan. És bakták egyszer mondták Prabhupádnak, hogy Prabhupád, te vagy a 13. mahajan. Prabhupada never took compliments, he never enjoyed a compliment, you know? Prabhupád, amikor őt dicsérték, akkor ebből sosem merített élvezetet. He always had some response. Mindig így valamit reagált rá, válaszolt. So the devotee said, Prabhupada, you're the 13th Mahajan. Bakták mondták, Prabhupád, te vagy a 13. mahajan. Prabhupada said, okay, so what are you doing? You have to become the 14th Mahajan. És akkor Prabhupád megmondta, jó, de akkor te mit csinálsz, neked kell lenni 14-nek. But in our lives, we all have to have that personality who is our guiding light. De az életünkben mindannyiunknak kell, hogy legyen egy ilyen személy, aki a fénylő fákja And lenne. what they say, what they do, what they tell us is our perfection. Amit ők mondanak, ők csinálnak, ők mondanak nekünk, akkor az a tökéletesség a számunkra. Next, Következő. Bharat tells Maharaj Rahugana an allegory. Allegory. Like Rahugana Maharajnak Bharat egy allegóriát mesél el. This will take some time. Ez most lesz valamennyi idő, And I want to leave time for questions. és akarnék hagyni némi időt kérdésekre is. And we should finish at 1. Egykor pedig be kell fejeznünk. What do we do? Mi legyen? Ask a Mahajan. Kérdezzük meg a Mahajan. Anyway, we'll just very quickly summarize this allegory. Oké, átmegyünk gyorsan ezen az allegórián.
This is from chapters 13 and 14 of the 5th canto. Az 5. ének 13. és 14. fejezeteiben van benne. So it's a story of a merchant who goes into a forest. Ez egy olyan kereskedőről szól ez a történet, aki bemegy az erdőbe. He's looking to gather something so that he can sell it and make some profit. Azért megy oda, hogy gyűjtsön valamit, amit később eladhat, és abból nyereséget csinálhat. So in the 13th chapter, this whole story is told. Szóval 13. fejezetben hallhatjuk ezt az egész történetet. And it's a little like Narad Muni's story to Prachina Barishat, Egy kicsit olyan, mint Narada Muni története Prachina Barishat király, which we see at the end of the 4th canto. ami a 4. éneknek a végén van. So similarly, this merchant goes into the forest and he comes into dense darkness, dense forest, dense trees. Szóval ott van ez a kereskedő, aki bemegy az erdőbe, és ez egy nagyon sűrű erdő, And experiences so many things. és rengeteg dologgal találkozik. And all of those things represent different elements in the life of the conditioned living entity. És mindezek a dolgok, amelyekkel ott találkozik, akkor képvisel a feltételekhez kötött lélek életébe valamit. So he enters a forest, it represents the samsara, the cycle of birth and death. Ugye belép az erdőbe, és ez az erdő jelképezi a szamszárát, a születésnek és a halálnak a körforgását. The merchant is the jiva, the living entity. A kereskedő, a jiva, vagy az élőlény. Along the way he's plundered by 6 enemies. És amikor megy az erdőbe, akkor 6 rabló támadja meg. Who are those 6 enemies? Ki ez a 6 rabló? The eyes, the ears, the nose, the sight, the vision, the taste and the mind. Ugye ott vannak az érzékek, a szem, a fül, az orr, az ízlelés, a tapintás és az elme. These pushings from the senses. I want this, I want that, I want to see this, I want to taste this. Ugye ez a késztetés az érzékektől, hogy ezt akarom, azt akarom, meg akarom érinteni, meg akarom látni, ezt akarom ízlelni. The merchant is plundered by these senses. A kereskedőt akkor kínozzák ezek az érzékek. He earns some money, Megkeresi a pénzét, and then there are jackals who are howling. és akkor vannak a sakálok, akik így üvöltenek. The jackals are family members. A sakálok, ők a családtagok, They're asking for money. csak kérik a pénzt. You give them a little money, Azt nekik egy kis pénzt, they're quiet for a while, egy kicsit elcsöndesednek, and then soon they start howling again. They want more money. és akkor hamarosan akkor újra elkezdenek vonyítani. Then he comes to some dense trees. He gets lost in this foliage. Aztán sűrű erdőbe kerül, és elveszik az erdőben. The dense trees represent social interactions. Ezek a sűrű lévő fák, az erdőnek ez a sűrű része jelképezi a szoros társadalmi kapcsolatokat. Social life is so complicated. A társadalmi élet nagyon bonyolult, komplikált. Balancing your time, Az ember próbálja egyensúlyba hozni az idejét. varying relationships. This person doesn't like this person. They're talking about them. Akkor különböző kapcsolatok vannak, valaki nem szereti a másikat, ez pedig arról beszél, emerről beszél. So many different sensitivities. Annyira sok dologgal kapcsolatban kell érzékenynek lenni. Social life is so complex. A társadalmi élet nagyon összetett, nagyon bonyolult. Like a dense, dark forest. Olyan, mint egy sűrű, sötét erdő. Then he sees a glowing ghost. Aztán lát egy ilyen ragyogó szellemet. Represents gold, money. Ez az aranyat jelképezi. And he goes through so much effort to collect money. És óriási erőfeszítést tesz, hogy pénzt gyűjtsön. To possess gold. Hogy birtokolja az aranyat. But like we said earlier, everything has a price. De ahogy mondtuk korábban, mindennek ára van. One of the main prices is the more you obtain, the more you have, the more fear you have of losing it. Ugye az egyik ár az, hogy minél több dolgot szerez meg az ember, minél több dolgot birtokol, annál nagyobb a félelme, hogy ezeket elveszíti. So much we can reflect on. Then there's a mirage. Aztán pedig van egy déli báb. The mirage of material enjoyment. Az anyagi élvezetnek a déli bábja. You work so hard, you reach the mirage.
Az ember keményen dolgozik, kinyúl a déli bábért, and then you realize that it was all just an illusion. és aztán az ember végül rájön, hogy az egész illúzió volt It csupán. doesn't actually give you what you expected. Nem kapod meg azt, amit igazából szeretnél, amire igazából vágysz. It's not as deep and rich as an experience as you expected, as you wanted it to be. Nem olyan élő és gazdag az a tapasztalat, ami ennek elvártad volna. Then he likens family life to be like a forest fire. És akkor ott van a családi élet, ami olyan, mint egy erdőtűz. There's always some problem. Mindig van valami probléma. Financial crisis, Pénzügyi válság, health crisis, egészségügyi válság, relationship crisis. kapcsolati válság. The fire's always burning. Ezek a tüzek mindig égnek. And even when it seems like things are peaceful, És amikor úgy tűnik, hogy békések a dolgok, underneath, akkor alul, vagy a fire is háttérben, akkor a tűz az mindig ott van. at any point, it could rise up. És bármelyik pillanatban feléledhet a tűz. Then there's poisonous snakes, Aztán vannak mérges kígyók, envious people in your life. vannak irigy ellenségek az ember életében. Anyone have any envious people around them? Van körülöttetek irigy ember, Yeah, who are trying to drag you down, akik próbálnak lehúzni, try to minimize you. akik próbálnak így ellehetetleníteni. It's like, you know, if you go to where they fish, you know, next to the sea, if you see crabs, they keep crabs in big crates. Ugye, hogyha elmész ilyen halászhelyre, akkor vannak ezek a rákok, és akkor ezt ilyen ketrecekbe tartják a rákokat. But the crates don't need covers. De nem kell, hogy teteje legyen ezeknek a rácsos kalitkáknak. Because crabs are known to be envious animals. Mert a rákokat úgy ismerik, mint irigyállatok. If one of the poor crabs is trying to climb out, Hogyha az egyik szerencsétlen rák próbál kimászni, one of the others will make sure he'll drag him back down. akkor egy másik, aki lent van, biztosra vehetett, hogy le fogja húzni ezt. No top needed. Nem kell, hogy legyen teteje They ezeknek all cooperate to keep each other in. Mindannyian együttműködnek abban, hogy lent tartsák egymást. Envious people. Irigy emberek. They won't go up and they don't want you to go up either. Ők nem mennek felfelé, és nem akarják, hogy te fölfelé menj. Poisonous snakes. Mérges kígyók. Then there's a lion. Aztán ott van egy oroszlán, Time. ami az idő. Always on your back. Mindig a hátadban lohol. Always chasing. Mindig kerget. No getting away. Nem lehet tőle megmenekülni. There's always that fear. Mindig az a félelem ott van. And the older you get, the more that lion of time becomes a prominent force in your life. És minél távolabb jutsz, akkor az időnek az oroszlánja annál jelentőségteljesebbé válik az életedben. You come in touch with a swan. Amikor kapcsolatba kerülsz egy hattyúval, There's actually many more. These are just some of them. ugye itt most elég sok minden van, még ezen kívül. Come in touch with a swan. A swan is a great saintly person. A hattyú pedig egy szent ember, They have peaceful minds and controlled senses. akinek békés az elméje és kontrolláltak az érzékei. But the living entity is not able to stay in their association. The living entity is not able to stay. De az élőlény nem képes arra, hogy a társaságában maradjon. We have to be very value what we have. Szóval értékeljük nagyon azt, amink van. It's not always easy to stay in a society. Nem mindig könnyű a Krishna tudatos közösségen belül maradni. There are various issues that come when there's a family. Mindig vannak különböző ügyek, amikor egy család életéről beszélünk. But we have to remind ourselves that nothing in this world is perfect. De emlékeztetnünk kell magunkat arra, hogy ebben a világban semmi sem If tökéletes. we're looking for a utopian world, we can look all our lives, we won't find it. Hogyha egy utopisztikus világra vágyunk, akkor egész életünkben kereshetjük, és sosem fogjuk megtalálni. But one thing that is definitely available are saintly persons. De ami biztos, hogy elérhető, az a szent emberek társasága. That's such a valuable thing we have to realize what we have access to. Ez egy olyan dolog, amire úgy rá kell jönnünk, vagy úgy fel kell ismernünk, hogy milyen értékes, amikor ehhez van hozzáférésünk. Realize that wealth and take advantage of it.
felismerni ezt az értéket és kihasználni jó értelembe véve. So the living entity come in touch with swans, but cannot stay with the swans. Szóval az élőlény kapcsolatba kerül a hattyúkkal, de nem tud kapcsolatban maradni. Rather, he goes off with monkeys, Inkább elszalad a majmokkal. swinging from tree to tree. Indáról indára függeszkedve, ugrálva. Sexual pleasure from one to another. Ez a szexuális élvezet egyikről a másikra. And then ultimately swinging from one life to another, transmigration of the soul. És végső soron akkor egyik életből átugrani a másikba, ugye ez a lélekvándorlás. So in this way, Bharat describes this forest of material enjoyment. Ilyen módon Bharat leírja az élvezetnek az erdejét. It's a deep, dark forest. Ez egy mély, sötét erdő. The living entity has to be very, very careful. Az élőlénynek nagyon óvatosnak kell lennie. And somehow navigate and extricate itself from this whole cycle. És valamilyen módon akkor úgy kell magunkat navigálni, hogy így kiemeljük magunkat ebből az erdőből. So the story of Bharat, the whole story of Bharat Maharaj, it's a reminder. Szóval Bharat Maharajnak az élete az egy emlékeztető a számunkra. We have to be very careful. Sadhu savdhan. Sadhu? Sadhu savdhan means, oh sadhu, be careful. Ugye sadhu savdhan az azt jelenti, hogy ó sadhu, légy óvatos. Nekünk erre kell emlékeznünk, hogy óvatosnak kell lennünk. If we are casual, then we'll become a casualty. Hogyha, it works in English, but yeah. Hogyha félszívvel gyakoroljuk a lelki életet, akkor elbukhatunk. If we lack serious intention in our spiritual lives, then we won't be able to have quality attention. If we lack real proper intention, hogyha hiányzik az életünkben a valódi szándék vagy a valódi vágy, then we won't be able to maintain proper attention. Akkor nem leszünk képesek fenntartani a valódi figyelmet. So modern culture encourages us to be casual in life. A modern kultúra arra bátorít bennünket, hogy legyünk nagyon felszínesek az életünkben. Spiritual life, if we're casual, then it won't work. A lelki életben, hogyha felszínesek vagyunk, vagy ilyen lazák vagyunk, az nem fog működni. I'm going fast, and I may skip this. Most elég gyorsan megyek, ezt lehet, hogy át is fogjuk ugrani. It is interesting. Pedig nagyon érdekes. It's good to be conscious of the various stages of devotion. Jó dolog tudatosnak lenni a lelki életben való veszélyekről. Where am I at? Hol vagyok, meg a szintekről. Hol vagyok, hol tartok. Am I at Bhajana Kriya? Bhajana Kriya szinten vagyok. We need to know what the definitions are of all of these stages. Tudnunk kell ezeknek a különböző szinteknek a definícióját. Bhajana Kriya means I become committed to the various processes, practices of Krishna consciousness. A Bhajana Kriya az azt jelenti, hogy elköteleződöm a Krishna tudat egyes gyakorlatai mellett. I find a spiritual master. Találok egy lelki tanítómestert. And it ends with initiation. És ez az avatással végződik. And then you enter into Anartha Nivriti. És akkor az ember belép az Anartha Nivrittibe. Anartha Nivriti begins from the very beginning, of course. És persze az Anartha Nivritti már elkezdődik egészen az elején. But it really begins after initiation. De igazából az avatással kezdődik. Beware. It's intense. Vigyázzatok, mert ez intenzív. Because then you're hit with all of these things that you didn't even know were there. Mert szembesülsz olyan dolgokkal, amiről nem is tudtad, hogy ott vannak. Or you knew they were there, but you didn't know how intense they were. Vagy tudtad, hogy ott vannak, de nem tudtad, hogy ezek milyen intenzíven vannak jelen igazából. You have to fight. És az embernek harcolnia kell. You really have to go deep and practice Krishna consciousness. Igazából mélyre kell menni, és gyakorolni kell a Krishna tudatot. That's the real test of your mettle. Ez lesz a próbatétel, vagy ez lesz az igazi megmérettetés. That's when you really work out, do I really want to be a devotee?
Ez az időszak, amikor igazából eldöntött, hogy őszintén akarsz a bakta lenni. Am I just here for a bit of fun and a bit of social interaction? Hogy csak azért vagyok itt, hogy egy kicsit így jól érezzem magam, és legyenek társadalmi kapcsolataim? Or do I actually want to understand and know the absolute truth? Vagy pedig igazából azért vagyok itt, mert akarom tudni és érteni az abszolút igazságot. Anartha Nivriti, 15-20 years? Anartha Nivriti 15-20 év? Not long. Nem olyan hosszú. Time flies when you're having fun. Az idő gyorsan elszalad, amikor az ember jól érzi magát. Krishna gives so much mercy along the way for this sincere practitioner. De egy őszinte gyakorlónak Krishna rengeteg kegyet ad az út során. But tests come, De jönnek a próbatételek. and you have to choose. És kell dönteni, kell választani. Krishna is very, very sensitive. Krishna ő nagyon érzékeny. To what degree do I choose him, and to what degree do I choose material energy? Milyen mértékben választom őt, és milyen mértékben választom az anyagi energiát. A glance is a choice. Egy pillantás, az is egy döntés. We are making a choice moment to moment. Krishna, Maya. Pillanatról pillanatra döntéseket hozunk. Krishnát vagy Máját választunk. Every thought, every glance, everything we do is a choice. Minden pillantás, minden gondolat, minden, amit teszünk, az egy választás, egy döntés. Mode of goodness means, Krishna says in the Gita that one's senses are illuminated by knowledge. Krishna a Bhagavad Gita egyik versében mondja, hogy az érzékeket beragyogja a tudás. What does that mean? De ez mit jelent? It means that at everything I do, I know why I'm doing it. Ez azt jelenti, hogy bármi, amit teszek, azt tudom, hogy miért csinálom. It's a conscious choice. Mert az egy tudatos döntés. And that choice is invested with the desire to learn and understand Krishna. És az a választás az abból a vágyból fakad, hogy én meg akarom érteni és ismerni Krishnát. Very, very important for Anartha Nivriti to get through and to reach Nishta. Nagyon fontos az Anartha Nivritin túljutni és elérni a Nishta szintjét. Anyway, briefly, at the beginning, values change. Ugye röviden a lényeg, hogy az elején változnak az értékek. Okay, so I understand now spiritual life is important. Jó, akkor most már értem, hogy a lelki élet fontos. I want to be a spiritual person. Lelki emberré akarok válni. I like these people. Tetszik ez a társaság. General changes, values. Általánosságban az értékrend változik. Then there's a deeper change which takes place. Actions begin to change. Aztán van egy mélyebb változás, amikor a cselekvés, a tettek kezdenek változni. My lifestyle changes. Az életmódunk megváltozik. Actually, in Krishna consciousness, every aspect of my life is transformed. A Krishna tudatban igazából az életünk minden egyes aspektusa megváltozik. How I walk, how I talk, how I sleep, what I watch, what I don't, everything changes. Ugye, hogyan megyek, hogyan ülök, hogyan alszok, mit nézek, mit nem nézek, mit eszek, minden. And everything in Krishna consciousness is there to take us closer and closer to the És Supreme. a Krishna tudatban minden azért van, hogy közelebb és közelebb vigyen bennünket Krishnához. And then ultimately all of this hard work leads to a change of heart. És végső soron mindez a kemény munka odáig vezet, hogy megváltozik a szív. The transformation of the heart. A szív az, ami transformálódik, megváltozik. Sadhu savdan. Sadhu savdan. Be careful. Óvatosnak kell lenni. Someone to read this very briefly, Sulalita-Machi. Nagyon óvatosnak kell lennünk, amikor a lelki felszabadulás az anyagi kötelékektől való megszabadulás érdekében cselekszünk, mert ha csak egy kicsit is átérünk, újra visszazuhanunk az anyagi életbe. So Bharat Maharaj was in such an exalted position. Bharat Maharaj egy hihetetlen emelkedett helyzetben volt. Why is this story there? Miért van ott ez a történet? Is to warn us. Azért, hogy óvaintsen bennünket. Do not fall into the same trap. Ne essünk ugyanebbe a csapdába. And we have to be very careful in how we conduct ourselves. Nagyon óvatosnak kell lennünk, hogy hogyan vezetjük az életünket, hogyan viselkedünk. And make sure that our path is positive and progressive always. És meg kell győződnünk arról, hogy az út, amin haladunk, az mindig pozitív és progresszív. And as long as we remain
careful, és amíg óvatosak maradunk, as long as we remain in association of devotees, good devotees, amíg bakták társaságában maradunk, jó baktáknak a társaságában, Krishna helps us along the way. akkor Krishna segít bennünket az utunk során. He reciprocates with everything that we do for him. Krishna ő mindennel viszonoz, And he's very, very kind. és nagyon kedves. So it's a beautiful pastime. Ez egy csodálatos kettelés. Again, as always, I encourage devotees, please do read up on these chapters in your spare time. Csak bátorítani tudlak benneteket, hogy ha van időtök, akkor olvassátok el részletesen ezeket a fejezeteket. Like I said, I'm always pained thinking we only have 3 hours. Akkor, ahogy mondtam korábban, mindig így megvisel az, hogy csak 3 óránk van. It's a long time. Hosszú idő. And especially for you guys, for me, I could carry on, speaking for 9 hours. És főleg nektek hosszú, én tudnék 9 óráig is beszélni. But there's so much. My point is, there's so much there. De amire ki akarok lyukadni, hogy rengeteg minden benne van. I'm just giving a summary. Én csak egy összefoglalót adok. And there's nothing more powerful than Prabhupada's purports. És nincs semmi, ami Prabhupád magyarázatainál nagyobb erővel bírna. They are firing desire for Krishna and detachment from material into our hearts, left, right and center. Ezek felébresztik a Krishna iránti vonzalom és ragaszkodás tüzét a szívben, és elvágják az anyagi ragaszkodásokat. They are molding and transforming the heart of the sincere hearer. Egy őszinte hallgatónak átalakítják, megformálják a szívét. So please don't take these sessions as a replacement for Prabhupada's purports. They're meant to be an inspiration for them. Kérlek, ne tekintsetek úgy ezekre a szemináriumokra, ami helyettesíti Prabhupád könyveinek olvasását, hanem inkább próbáljátok ezekből inspirációt meríteni arra, hogy minél többet olvassatok. Very quick last story. Utolsó történet. Sometimes devotees feel that when they're reading, there's no effect. I don't remember anything. What's the point? Néha bakták ugye úgy gondolják, vagy érzik, hogy amikor olvasnak, akkor úgysem emlékeznek utána semmire, és hogy mi értelme van egyáltalán. I was in London recently and my mother said that to me. Most voltam nem olyan rég Londonban, és anyukám a következőket She said, when I mondta. was younger, then I used to read and I used to remember everything. Anyukám mondta, hogy amikor fiatal voltam, amikor olvastam, akkor mindenre emlékeztem. She said, now I'm getting older, I just can't remember. Mondta, hogy most, hogy így öregszem, akkor amikor olvasok, akkor nem tudok emlékezni. So then I told her a story. És akkor mondtam neki egy történetet. The tables have turned. When I was young, she used to tell me stories. Ugye fordul a kocka, mert amikor fiatal voltam, akkor ő mesélt nekem. So once there was a grandfather and a grandchild. Ugye volt egyszer, hogy volt egy nagypapa meg az unokája. And the grandfather used to read the Gita daily. És a nagypapa naponta olvasta a Bhagavad Gitát. And the grandson just used to watch him, És az unoka pedig csak nézte. So one day he asked him, can you tell me what you're reading? What is it in there that's so interesting? Every day religiously you're reading for an hour or 2. És az unoka oda ment a nagypapához, hogy el tudnád nekem mondani, hogy mit olvasol, mert olyan szabályozottan naponta 1-2 órát olvasol, nagyon vallásosan. He said, son, I don't remember anything. I don't know what I'm reading. És akkor a nagypapa mondta, hogy unokám, hát igazából nem emlékszem semmire, hogy mit olvasok. I'm getting old. What can I say? Tudod, öregszem, hát most mit mondjak? Then the son said, so why are you doing it? Why are you reading? What's the point? És akkor az unoka megmondta, hogy de hát akkor mi értelme van ennek az egésznek, minek olvasol? So he said, okay, listen to me. I'll tell you. És akkor a nagypapa megmondta, jó, akkor most figyelj oda rám. He said, do you see that there's a basket of coal? És akkor mondta, nézd, ott van az a szenes kosár. Empty the basket. Ürítsd ki a kosarat. Son said, okay, this is interesting. Okay, so we empty the basket. Gondolta az unoka, hogy jó, hát ez izgalmasnak hangzik, akkor kiürítette a szenes kosarat. Now take the basket and run to the river, fill it with water and bring it back. És akkor mondta az unokájának, hogy akkor szaladj el a folyóhoz a kosárral, merítsd meg vízzel, és hozd vissza. So the grandson ran to the river, filled up the basket and then ran back. És akkor az unoka akkor odaszaladt a folyóhoz, megmerítette a kosarat, és visszaszaladt a házhoz. But by the time he got back, it's a basket has holes. De mire visszaért, hogy ez egy kosár, a kosár tele vagy lyukkal, He comes back with an empty basket. akkor
amire visszaért, akkor üres volt a kosár. And then the grandfather says, again, go. És a nagypapa megmondta neki, hogy menj megint, menj újra. He's an obedient grandson, so he Ez goes. egy szófogadó unokasz, akkor oda ment, akkor megint megmerítette a kosarat. He fills up the basket, comes back, empty. Akkor megint megmerítette a kosarat, de mire visszaért, megint üres volt. Go again. Újra, menj újra. Fills up the basket, and he's getting bored of this. I mean, this really seems pointless. Fills up the basket, returns. Kezdte megunni, ez semmi értelme, de akkor megmerítette, és akkor visszavitte a kosarat. Empty. Üres volt. He says, grandfather, how many more times are you going to ask me to do this? Nagypapa, hányszor fogsz még erre megkérni? He says, does this seem pointless? De mert ez egy ostobaságnak tűnik. He said, absolutely pointless. Teljes mértékben ostobaság. Why are you asking me to do this? Miért kéred tőlem ezt, hogy ezt csináljam? He said, okay, you came back with no water, correct? Oké, akkor amire visszaértél, nem volt víz a kosárban, így van? He said, correct. Igen, igaz. He said, but the basket is clean. De a kosár az tiszta. He said, you may not have any water, but the basket is clean. Lehet, hogy nincs benne víz, de a kosár tiszta. He said, I'm reading the Gita. Én olvasom a Gítát, I don't mondta. remember anything, Nem emlékszem semmire, but I know that Krishna is cleaning my heart. de tudom azt, hogy Krishna tisztítja a szívemet. The Gita is the literary form of Krishna, A Gita az Krishnának az irodalmi formája, like the Bhagavatam. mint a Bhagavatam. Krishna enters into my heart and cleanses my heart. Krishna belép a szívembe és megtisztítja a szívemet. The effect is unseen, A hatás az nem látható, but it's definite, it's my experience. de ez a tapasztalatom. So we should always take shelter of Shastra. Szóval mindig vegyünk menedéket a szentírásoknál. Always read, study Gita, Bhagavatam, CC. Mindig olvassátok, tanuljátok a Gítát, Bhagavatamot, Chaitanya Charitamrita. And if you don't remember anything, don't worry, don't take that as a discouragement. Hogyha nem emlékeztek sok mindenre, ne aggódjatok, ne vegyél el a kedveteket. Krishna is very, very good. He always reciprocates. Krishna, ő nagyon kegyes, mindig viszonoz. He's very, very kind. Nagyon-nagyon kedves. He only wants one thing, Csak egy dolgot akar, our hearts. a szívünket. That's all he's looking for. Ez az egy dolog, ami neki számít. So we have to give him our heart. Nekünk a szívünket kell neki odaadni. I'll stop there, I've gone over time. Itt megállunk, kicsit túlszaladtam az időn, And not even time for questions. és nincs is idő kérdésekre, But we do have time for Madhupati Prabhu's muffins. de van időnk Madhupati Prabhunak a muffinjaira. So he'll be at the door, Ott fog állni az ajtóban, giving all of you very patient, very tolerant hearers a és muffin as a reward. mindannyiótoknak, akik nagyon türelmes hallgatók voltatok, akkor fog adni muffin. Thank you so much for your patience. Nagyon szépen köszönöm a And for not türelmeteket. throwing tomatoes at me. Kérlek, ne dobáljátok rám paradicsomot. That's what they do in England when they're dissatisfied with a play. They Amikor throw tomatoes. elégedetlenek a színdarabbal, akkor Angliában ezt szokták csinálni, hogy paradicsommal dobálják meg. Anyway, Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki, Jai. Tribhavana Sundar Shri Radhasham Sundar ki, Jai. Shri Siddhanitai Vijay Gauranga ki, Jai. Srila Prabhupada ki, Jai. Nittai Gaur Premanandi, Hari Hari Bol. Ānanda Caitanya Prabhu ki. Gaura Bhakta Brind ki. Jai. May I have a suggestion, humble? Please. It's just about questions. Yes. We have a wonderful WhatsApp group. Yes. Maybe if you're up to that, Yes. devotees could write their questions. Yes. It's in their mind, and then you could answer in text format or even in voice message, and someone could translate to Hungarian. Great. Let's do that. Thank you so much, Paul. Hogy van egy WhatsApp csoportunk, és hogyha valakiben maradtak kérdések, amire most nem volt idő, hogy feltegye, akkor meg tudja írni a WhatsApp csoportba, és Ānanda Caitanya Prabhu fog rá válaszolni. Köszönöm szépen mindenkinek. Hare Krishna. Hare Krishna.